Jó estét mindenkinek, szervusztok! Gábor vagyok, és a TechBarátot nézitek. Ma este Life is Strange 2. És más nem, még csak szerdát írunk, úgyhogy igazából bőven benne vagyunk az időben. Szerintem a következő stream az meg holnap lesz majd kb. Ugyanúgy ez időtájt. Egy kis brofolszozás, mert ugye azért az legutoljára, amikor hétfőn volt, talán a Call of Duty után. Pénteken valószínűleg azért nem lesz, mondjuk lehet, hogy pénteken beleférne, de szombaton utazom el, hát csak hétvégi kiruccanás, össze kell szedni így hát most a gondolatokat is, meg azért most már időben le kéne feküdni péntek éjszaka, igen, mert ugye szombaton nekem még délelőtt ugye az orosz nyelvtanfolyam, időben kell azért fölkelni, és utána meg egyből azért, hát egy két órás út, vezetés, nyilván utána kikapcsolódás, meg minden bugyogás a vízben, a termálvízben, de azért és vasárnap délután, vagy hát valamikor így a kora délután felé meg jövök vissza majd, úgyhogy nem az, tehát hogy lesz pihenés, csak a pénteket azt már így, azt inkább annak akarnám. De most péntek este 9-kor még nekiállnék streamelni, nyilván azt ilyen 11-nél évfélnél előbb nem fejezném be, és akkor utána még mondjuk meg kéne renderelni egy videót, akkor mert azt azért megvárni, akkor azt megvárom, jó, akkor már egy óra van. Nem, tehát hogy egy óra, és úgy, hogy utána meg aztán reggel kelhetek, és még az agyamat kell izé 4 órán keresztül a nyelvtanfolyamon, úgyhogy ez azért az brutálisok. Úgyhogy szerintem a következő, tehát a brófozás az holnap lesz. Viszont ugye ebben az a jó, most, hogy ugye szét vagy ketté választottam, ugye a két streamet, hogy holnap a Broforce az akár lehet ilyen rohadt sok, tehát ilyen akár 2 óra is simán. 11-ig szerintem bőven belefér, ugyanúgy mondjuk ilyen 9:30-kor kezdünk, akkor ilyen 11:30-12-ig szerintem simán tudjuk tolni. Na, és működik közben a blur a háttérben, ezt megoldottam, úgyhogy nagyon jó, ügyes vagyok. Köszönöm szépen, köszi. Igazából csak annyi volt a probléma, hogy nem volt letöltve egy ilyen kiegészítő, úgyhogy, ja, úgyhogy most már ez megvan oldva. Na, hát üdvözlök mindenkit, na, végre most már vagyunk többen is, eddig egy valaki volt, most 3-an vagyunk, szervusztok. Hát akkor csapjunk is szerintem bele azért. Ja nem, még valami, mielőtt, mert ugye tegnap itt nagyon büszkén meséltem, tegnap volt azért, igen, mert hétfő kedden volt, ugye, stream. Szóval, ugye nagy boldogan újságoltam nektek, hogy mik érkeztek meg, és igazából minden megérkezett, sőt válaszolt is közben nekem ennek a Tripodnak a forgalmazója, amúgy valami szlovák cég, tehát nyilván nem pénzmosás megy, hogy jaj, hát nagyon sajnálják, és hogy azt tudják felajánlani, hogyha tudnék bármi mást választani, akkor ugyanabban az értékben kihozza a futár, nekem semmit nem kell fizetni, de nyilván nekem tehát nincs hajsütővasra szükségem, nekem ilyen kell, tehát hogy... És akkor írtam, hogy hát figyelj, hát, elkezdtem volna írni, hogy ha ilyen nincsen feketében, akkor hagyjuk az egészet a fenébe, de azért köszi. És akkor felmentem az oldalukra, és ez valószínűleg egy olyan oldal, olyan, mint az Amazon, vagy mi ez az EMAG, hogy ilyen beszállítók, vagy miért, tehát ilyen, tehát nem ők is forgalmaznak bizonyos termékeket, de ugye vannak ilyen partnerek, vagy azt nem partnereknek hívják, ja. És valószínűleg ez is ilyen partnerekkel dolgozik, mert láttam ugyanezt az állványt, csak egy, mit tudom, 600 forint a drágább volt, tehát ott volt az is, amit én megrendeltem, 4000, nem tudom, 350-ért, vagy 90-ért, ez meg 5100 forint volt. És akkor megnyitottam, talán a kereskedő neve is más volt, mondjuk ezt nem is nagyon figyeltem, de ott bele volt írva, hogy fekete, tehát hogy fekete. És akkor ugye annyit mondtak, hogy hát, hogyha meg esetleg drágábbat választanék, akkor a különböző. Tehát mondjuk azért én így ezek után, hát ez a minimum lenne, hogy azt mondják, hogy jó, figyú, mert én megírtam nekik, hogy itt van ez a link, nekem igazából ez kéne, hogy akkor ezt így ki tudjuk-e okoskodni. Én nagyon remélem mondjuk, hogy azt mondják, hogy jó fejek lesznek, és azt mondják, hogy jó, figyú, azt a 400 forintot, azt vagy nem tudom, a 800-at, azt mi akkor bevállaljuk, mert hát na. Jó, mondjuk így, oké, így kiküldik a futárt, és azt nem kell fizetnem, de hát igazából ők hibáztak, tehát ezt nekik kell vállalni ezzel a felelősséget. Most akkor vagy, hát nem mondjuk jogos, tehát hogyha nem kell a termék, akkor ugye vissza kéne, igen, ha úgy veszük, akkor, mert az nem volt benne a levelükben, hogy akkor ezt vissza kell küldenem, legalábbis úgy emlékszem, ha meg nem kell visszaküldenem, mondjuk nem tudom, hogy el tudok egy ilyet adni, ilyen, ezért valakinek esetleg kell egy ilyen fasza, fehér tripod, ennyire kiúszható, van kis lábacskája is, így szépen így be lehet állítani, nagyon jó, lehet vele szelfizni, ilyesmi, meg ilyen tök cuki amúgy, nagyon jó az a gömbfej, tehát ezzel bármilyen izére lehet állítani. Akkor eladó lesz 18.000 forintért. Na, szóval, ugye megjött ez, nagy boldogan elújságoltam, mert a kamera az ugye már régen megjött, bele a memóriakártya, a plusz hub, a izékkel, ugye a studio upgrade fog történni,
És akkor a tegnapi nap folyamán talán megérkezett, ja ugye megérkezett a kis chiptetős mikrofon, a Rode Lavalier Go, ami remélem, hogy nagyon jó lesz. És tegnap nem tudtam megmutatni, mert nem volt, össze volt már szerelve, de nem volt, messze volt a ízlet, és nem akartam odáig elvánszorogni. Hát nem tudom, mennyire fog látszódni egy ilyen, hát próbálom így, hogy valamennyire, hogy így kb. Ennyire. Ez egy, kérlek szépen, egy súgógép, de ez ilyen pici az egész, tehát ez egy telefon szélesség kb. Tehát ide a Galaxy S9-es, ami így tök simán befér ilyen izével, így. Ugye itt megy a szöveg, az S9-esem lesz majd szép szoftver, és akkor így megy a szöveg, és ez kicsit, tehát ezt így fogom az egészet, itt van a gyors csatlakozó, az Áványnak a gyors csatlakozója, ezt így fogom, így odapattintom, ide rakom az Áványt, és kész. Tehát, hogy nem kell nyitogatnom, mert van az a bazi nagy, az is amúgy tök jó, de az rájöttem, hogy igazából akkor nekem nem kell, tehát hogy, és majd azt is el fogom adni, ha nem lesz levevő, akkor azt is meghirdetem, aztán majd azért nem nyereményjáték, azért az, ahhoz az drága volt. Nem, mintha sajnálnám, de na, tehát, hogy de azért az a pénz az jól jön. Szóval az már igazából nem kell, és ez így, ezt egy kicsit megmókoltam, mert láthattátok, hogy itt van valami már így a hátoldalán, és akkor így, igen, ezt azért csináltam, mert a kamera az így pont belemegy a Sony-nak a lencséjébe bele, de egy picit így körbe, meg ugye itt fölülről ugye szűrődött be fény, és akkor ilyen, hát így odaragasztottam ilyen két oldalú ragasztóval ebből a szivacsanyagból is, meg ilyen kis karton, egy dobozból ilyen kartonlapokat, szerintem jó, nem lett annyira dizájnos, meg átfújhatnám feketével, de hát pont le van tojva magasról. Úgyhogy, és kipróbáltam, nagyon-nagyon-nagyon jó. És az benne a tuti még, hogy tök közelre is tudom tenni, mert ugye most nem telefonnal veszem föl, és ez a kamera, hogyha lerakom viszonylag, nem is olyan messze az asztaltól, majdnem ugyanazzal a FOV-val, Field of View-val tud fölvenni, tehát ugyanannyit lehet látni a stúdióból, meg az asztalból belőlem, mint a telefonnál, csak a telefonnál ugye ezért hátrébb kellett tennem azt a sugógépet, és hát akkor ezért, mondjuk szemüveg így is kell, mert így viszont most meg itt telefonról megy ezért a cucc. Ugye ezáltal kisebb egy picit a szöveg, viszont ugye közelebb van, de mindenképpen kell szemüveg, úgyhogy szemüveges leszek majd ezen túl a videóban, de ezt mondtam is tegnap. És ami még megjött, illetve hát képzeljétek el, ugye még ezt gyorsan elmondom, aztán kezdjük a Life is Strange 2-t. Szóval ugye az volt, hogy megrendeltem a Rode Wireless Go-t, illetve ezt a Rode Lavalier Go-t az Aquából, másnap jött, ugye ez még múlt héten volt, hogy hát a Lavalier Go az nincs, az tíze, de a többit beszerezzük. Ezután, mikor lesz Brofoz, szevasz, Axika, úgy kezdtem a streamet, de lehet, hogy akkor nem voltál még itt, holnap lesz Brofoz, kb. Ez időben, tehát ugyanilyen 9:30 magasságában. Pénteken már így készülni fogok a hétvégére, meg időben le kell feküdnöm ilyesmi, mert hosszú lesz azért a szombat-vasárnap, lesz benne pihenés, de hát a szombatnak az első fele azért az ilyen 4 óra oroszozás, illetve utána még 2 órás autóút. Úgyhogy, na, szóval lényeg az, hogy tehát holnap lesz. Úgyhogy, és kikerült ugye a Rode Lavalier Go a megrendelésből, mert nem tudják beszerezni, és jó, mindegy, akkor ott maradt még a Wireless Go, a Lavaliert közben megvettem másonnan, már meg is jött rég, vagy hétfőn talán, vagy még múlt hét pénteken. Meglett a Lavalier Go fasza, de hát a Wireless Go mindig nem, és és az Aquának az oldalán, ha rákerestek arra, hogy Rode Wireless Go, akkor folyamatosan a várható átviteli idő az mindig ilyen naponta egyen növekszik. Tehát, hogy így értem én, ez egy nagyon jó dolog, főleg, hogyha valaki megveszi, mert ja, jó, hát holnap utána már ez átvehető, személyesen, vagy posta, vagy elfogsz, posztolják, tök mindegy. Ráadásul valaki még ki is fizeti, mert pont most valamiért nem fizettem ki online. Tehát úgy voltam vele, hogy majd elmegyek érte személyesen, és majd ezt kártyával kifizetem. És milyen jól tettem, hogy így tettem. Nyilván visszautalnák a pénzt, de egy csomó idő, sokkal többet kéne rá várni, stb. És ezért nem kevés pénzbe kerül. És nem fizettem még ki, hanem csak így lefoglaltam, megrendeltem, és akkor így ma, már úgy voltam, hogy jó, hát akkor rájuk írok, és ma válaszoltak, hogy hát ráírnak a beszerző, vagy ami ez a beszerzése, vagy a beszállítóra, hogy várhatóan mikor, de persze bármikor vissza tudom mondani a rendelést, hogyha ha mégsem lenne megfelelő számomra ez a várakozási idő. Mondom, emberek, már egy hete várok rá, és azt írtátok, hogy elsőjén lesz legkorábban átvehető, azaz tegnap, tehát így, na jó, és akkor ezt így hagyjuk. Dühönbe fölmentem az árukeresőre, és láttam, hogy egy olyan cég, aki eddig szerintem nem volt fenn az árukeresőn, a Wireless Go listában, tehát is olcsóbban, majdnem 8000 forinttal olcsóbban. Szia Viki, üdvözöllek, jó estét, remélem jól vagy, meggyógyultál már, vagy hát nagyjából meggyógyultál, de túléled. Szóval, hogy egy jó 8000 forinttal olcsóbb ér, fekete színben ráadásul, és akkor így mondom, na, akkor megnézzük a weboldalt, Budapesten volt, belváros, nem is olyan messze tőlem. Jó, följövöm őket. Délután 1 és 6 között, vagy hogy vannak benne az üzletben, de egész nap lehet őket hívni. Fölhívtam, mondom, hát
Road Wireless Go-t láttam, hogy tegnap még biztos nem, kb. Egy naponta megnézem. Igen, van raktárom, ott van az üzletben, még egy-két darab van, és így, mondom, jó, akkor neten gyorsan lefoglalom, lefoglaltam, délután oda mentem, átvettem, és nem csak 8000 forintot, de visszamondtam az akvát, persze 8000 forintot spóroltam, de egy nap alatt meglett az utolsó, a hiányzó láncem, a Rode Wireless Go, ami, hát ez egy nagyon-nagyon fontos eleme az egésznek, nyilván a mikrofon is, mondjuk ebbe is van bevített mikrofon, de nyilván a mikrofont azt ezzel a kis Rode-dal fogom pótolni, ebbe az kis szüttyőbe van. Ennek is van amúgy szüttyője, úgyhogy én tele leszek szüttyőkkel. De a Rode az egy jó minőség, úgyhogy nagyon jó minőségű lesz. A kép, a hang, minden fasza lesz. Ez csak az én fejem lesz ugyanolyan. Na, jó van, ennyi elég volt. Kezdjük akkor szerintem a Life is Strange-t. Nem is tudom, hogy igazából hol tartottunk. Azt mondja, hogy... Hát küldi egy-két napon belül a cuccok. Igen, oké. Én, de nem, de ezt akkor se ért, akkor is kamunak érzem. Mert oké, leadom a rendelést. Oké, hogy ő tudja nagyon jól, tehát az oldal elő kirakja azt, hogy várhatóan mikor, mert ő megsatszolja, hogy a beszállító biztos betudja. A lavaliergót azt egyből másnap ki is vették, mert gondolom beszéltek a beszállítóval, hogy figyú, ez nincs, meg nem lesz most még két hétig, vagy azt mondták, hogy lehet, hogy még több ideig nem lesz. És biztos vagyok benne, hogy beszéltek a vagy lehet, hogy jön az a beszállító, gondolom egy cége, vagy nem tudom, hogy működik ez pontosan. Megkérdezték, hogy és a wireless go, hát az lesz, de mit tudom én, egy-két hét. Simán el tudom képzelni, hogy ők azt gondolják, hogy ja, hát akkor egy-két hétig majd így húzzuk az időt. Az én esetemben nem lett volna érdekük, mondjuk ezt nem értem, mert ugye az, aki megveszi, mert van, aki ugye kifizeti, mert azt gondolja, hogy pár nap múlva átveti, ő neten ugye kártyás fizetéseket elutalja neki, illetve megvásárolja, és utána már csak be kell menni, tipegni, vagy berendeli valamilyen automatába, az kész. Jaj, na ennek örülök, fú, jól van, örülök neki. Akkor Viki gyógyultnak tekinthető, hurrá. Na, szóval igen, tehát hogy biztos vagyok benne, hogy beszéltek erről a termékről is, azt mondták, hogy majd valamikor lesz, de az lesz, azt nem mondjátok vissza. Tehát hogy így mit gondolnak? Tehát hogy inkább csak így a, nem tudom, így az elv, ami nekem így nem tetszik. Ettől függetlenül nyilván tök jó akcióik vannak, meg tényleg amúgy alapvetően pozitív tapasztalataim vannak velük, de ez most speciál egy ilyen, ez egy kicsit ilyen volt, ilyen... Nem. És hogyha átutalod a lóvét, illetve megvásárolod már, akkor most hetekig, mert akkor meg már az ember pláne úgy van vele, hogy hát jó, nagyon legvégső esetben, mert ugye ezt nem szereti, az macera, hogy jó, akkor kérjük vissza a pénzt, akkor mire visszautalják, addig nem tudod megvenni, de addigra lehet, hogy ez is megjön nekik, és akkor meg már miért kérnéd vissza, mert ugye akkor elkezdesz agyalni, hogy jaj, de hát na jó, akkor lehet, hogy most a bármelyik nap megjöhet, miután várakoztam már két hetet, tehát hogy nem, én ezt nem tartom etikusnak, maradjunk ennyiben, nem volt szép dolog. Mindegy. Ettől függetlenül, hogyha nyilván, ha lesznek különböző akcióik, meg jó cuccaik vannak, fogok tőlük vásárolni, nem erről van szó, de ezt egy kicsit túltolták, illetve ez nem volt. És utána mondom, ez megjelent, és mondta is a fickó, amikor ezt átvettem, elmentem érte, hogy hát még egy vagy kettő van még, tehát valószínűleg ez most ilyen fogyóeszköz, illetve eléggé nagy hiányzik lehet ugye, itt Magyarországon legalábbis, hát Amazonról meg lehetett volna rendelni, de nyilván ők ugye több beszállítótól hoznak egyszerre, vagy tudnak hozni. És mondta, hogy hát még egy vagy kettő van, azt mondja, azt vissza is emelte ilyen 70000 forintra, mert mondom, tudja, hogy el fog menni annyiért, tehát hogy ne aggódjon. De ezt amúgy, kézzétek el, 64 rongyért tudtam megvenni. Úgy, hogy az akvánál majdnem 73 vagy 74-et kellett volna, de majdnem egy tízessel, azt mondom, egy 9-10000 forinttal kevesebbért tudtam így megvenni, úgyhogy igazából jól jártam. Na. Ja, hát kezelési költség is van, igen. Nem, én általában megszoktam, tehát hogyha tudom azt, meg oda van írva, hogy meg fog érkezni, meg van raktárom, meg itt ez, hát, na mindegy, eddig nem szívtam még. Én azért kiszoktam fizetni előre, mert úgy vagyok vele, hogy máshol, egyrészt, hogyha máshol nagyon nincsen, akkor úgyis meg kell várnod. Tehát, hogyha általában akkor fizetek ki az ember nyilván, hogyha van egy csomó más helyen ugyanaz a termék, akkor lehet, hogy nem fizet. Ez nyilván ezt ember válogatja. Én eddig alapvetően azért kifizettem, és mert az meg ugyanakkor kényelmes, hogy akkor ki van fizetve, jön a futár, becsönget, átveszed, kösz. Mert ha a futárnál, akkor nyilván fizessél, de akkor ugye, ha már futárnál fizetsz, akkor ugye ott így elvárják azt, hogy na, de akkor valami ízét mög a zsebbe, vagy adj egy kis borravalót, meg elvégezte a dolgát. Hát, árgépet is szoktam néha, de árukereső az, ami nekem az úgy szimpatikusabb, az árgép az olyan,
Azon nem tudom, azon szerintem nem hirdetnek annyian, vagy azt tudja. Nem tudom. Na mindegy. Ja. Pillanat. No. De mindegy, szóval összeállt minden, úgyhogy árpika. Ezeket én most így le is fogom tesztelni, mert már rám jött az osonos fickó, hogy így mi van, hol van ma, mi van ma a tesztekkel. Na jó, nyilván nem így, de hogy már érdeklődik, hogy mi van a tesztekkel, úgyhogy ezt még az utazásom előtt még meg kell csinálnom legalább a tabletesét, azt meg fogom csinálni a tabletet, de akkor ezt már az új szettel, tehát az új sugógéppel, a Rode Wireless Go-val, új kamerával, úgyhogy minden új, meg a izé belógató, stb. Úgyhogy igazából, hát mondom, most pont egy ismerősöm is bejelentkezett, hogy neki meg ilyen, ő is ilyen csatornát szeretne, ilyen podcasteket, stb., mert olyan vállalkozása van, amihez hát ilyen online is tudja ezeket ugye promotálni, meg ilyen élőadásokat csinálni, stb., hogy ehhez kell majd neki eleve segítség, másrészt meg valószínű eszközök is, úgyhogy amit te igazából majd, hát én írtam, meg a szöveget már megírtam ma, illetve felmondtam, és majd azt szövegesítem, mert így ez egyszerűbb. Én már nem tettem. Egyszerűen sokkal több idő lepötyögni. Azt csinálom, hogy földiktálom, az Audacity-vel azt meg tudom csinálni, hogy bekapcsolom ugye a felvételt, elkezdek pofázni, ugye csomó szünet van benne, mert még utána nézek valaminek, vagy belenézek még egy vágóképbe, stb. De nem állítom meg a felvételt, hanem amikor készen van, az Audacity az a csöndrészeket, tehát a halkrészeket kivágja úgy, ahogy van. És akkor így egybe lesz gyúrva az egész, mint hogyha folyamatosan beszélnék, és utána ezt ezen a webes felületen, amit ugye feliratozásra is használok az Osan videókhoz, a webes felületen az MP3-at fel tudom tölteni, és elkészíti nekem a feliratot. Egy-két vesszőt, meg egy-két dolgot kell benne átírni, és készen van, és utána már fel is tudom mondani, és kész a videó. Míg bepötyörészni, gyorsan írok, de egyszerűen vannak olyan napok, amikor egy csomót ütök mellé, nem tudom miért, így át valamiért mindig így beleír a kezem egy, vagy nem nyomom le erősen, és akkor kimarad egy betű, és annyira föl tud baszni, tehát pont ilyen volt tegnap este, hogy már így mondom, jó, kidobom mindjárt, de így majdnem a billentyűzetet basztam, és így jó, az asztalra fogok egy bazi nagyot, aztán rábasztam az asztalra egyet. Na, úgyhogy igen, az mindenképpen tudom, te kettő Lacika például megírja, de hát ugye ő ebből él meg neki ez a munkája, tehát ő egész nap ráér, és ő meg tudja csinálni. Nyilván akkor én is pöttyörésznék, hogyha lenne annyi időm. Úgyhogy igen, szóval Árpi meg most van még egy ismerősöm, de hát Árpinak ugye valószínű ugye a világítás kell majd, amit ugye a korábbi setupban használtam, ugye a puska mikrofon, ról beszéltünk meg a mikrofonálvány, ugye a boomálvány, a telefontartóval, stb. Az ismerősömnek meg amúgy szerintem pont jó lesz, mert ő még ugye beszélni akar, tehát vagy az USB-C-s Sennheiser mikrofon, vagy pedig eladom a BYMM1-et, vagy M1-et, a 6 méteres kábellel rendelkező, aki a hőst, aki minden körülmények között kitartott mellettem, és én is végül mellette. Úgyhogy... Meg mi marad még? Neki még... Hát igen, neki világítás ugyanúgy kéne. Viszont a mikrofon akkor megvan. Gondolom, hogy ugyanúgy telefonnal. Ja, hát így körülbelül ennyi. Illetve a sugógép. Lehet, hogy neki kell a sugógép is, mert gondolom olyan adásokat is akar majd felvenni, de ezt mindegy, azt majd így megdumáljuk. Ha meg nem, akkor Max igazából a sugógép lesz egyedül eladó, mert így kb. Mindkettőtöknek így mindent így el tudok passzolni. Úgyhogy tök jó, hogy így pont most kezdtek itt is ilyen dolgokban, mert így mindenki jól jár. Na, közben én kezdem, mert mindenki gondolom azon aggódik, hogy mi lesz, mikor folytatom már ezt a fantasztikus játékot. We made it, Daniel. Ja, megérkeztek a izé. Ja, igen, nagyszülőkhez mentek. Nagyon régen nem voltak ott.
Come here. Let me check you out. Claire likes everything super clean. Dad said she got pissed because he let me bring a snowball in the house. We don't want to look like total pigs. What are you waiting for? Yeah, ring. What if they went on vacation? Or something? Nyissuk, benyük, nyomjuk be még egyszer. We'll figure out something. I'm sorry, we don't want any of... Hello, Claire. Sean? Oh my. Is that... Daniel? What's going on out here? I heard... Look who's here! After all this time. What the hell are you doing here? Steven, watch your mouth. Well... It's kind of a long story. Oh, you poor thing. You know he's sick, right? Yeah, but... Okay, inside. Both of you. Jó, veled igazából nem számolok, tudtam, hogy te ilyen úgyse fogsz ebbe belevágni, úgyhogy ja, gondoltam, hogy izé. Majd ami kell neki, azt te meg úgyis beszerzed, mert úgyis eladod utána, meg ha nem kell, tehát egy... Nyilván ismerlek már több mint 10 éve, úgyhogy tudom, hogy ez hogyan működik. Nem valószínű, hogy te ezt el fogod úgy kezdeni, vagy nem most, vagy nem annyiért, meg nem annyit, meg stb. Mert majd jön valami más. Na, közben megérkeztünk ugye izéhez, a nagyszülőköz, beengedtek, hála a jó Istennek. Belevágsz, csak majd mikor, meg mégis milyen körülmények, meg mégse az kéne, meg aztán meggondolod még magad 6 milliószor, úgyhogy... Ha bele is vágsz, az nem most lesz. Steven, may I talk to you for a second? Nem tudom, hogy mennyire hallottátok, arról beszéltek, igen, hát nagyon diszkréten félrehívta, de igazából mindent lehetett hallani, mert a fal másik oldalán voltak, hogy hát, hogy nagyon tanástalan, hogy mit csináljon. Az öreg azt mondja, fel akar minket nyomni, vagy hát így gondolkodik rajta, hogy... I'm good. Igen. Well, Sean, do you want to talk about... The police called us a few weeks ago. They're looking for you as suspects in a homicide. And for assault and robbery in a gas station? Now, if you want us to help you, did you hurt that police officer in Seattle? Tehát el kell mondani. Hát ő nem.
Seriously? You really think I killed that cop? No, don't get mad. Sean, we have to ask. We only know what we saw in the news. All I know is that he shot Dad. Yeah. And now he's gone. Oh, sweetie. We are so sorry for what happened to your father. Ne fogd meg a kezem, köcsög, mert föl akartál nyomni a rendőrségnek, láttam az arcodon. Ezt lehet, hogy nem is picli, lehet, hogy rendőr volt. I didn't want Daniel to see Dad. Like that. I felt like I had to protect him. I understand, but... But, nincs, but, menj, nem érted meg. You know the police would separate us. Maybe forever. Mm-hmm. Daniel would end up in foster care. You can't be sure, Sean. Anyway, at least you've managed to come here alive. We're glad you two are okay. I hate to think what could have happened to both of you. Nem bízunk meg bennük. No. Think of long-term solutions now. Hát long-term solution az, hogy elmegyünk Mexikóba, aztán ott élünk. But I can't do everything. So, what are your plans? Mexikóba akarunk menni, nem? Go down to Mexico. Így van. To Puerto Lobos. Dad has a family house there. Sean, you can't run away from the law like fugitives. How can you look out for your brother if you're both running from the police? Hát Mexikóba mennem. Oh, Stephen. Nem. Mi? Biztos, hogy nem maradunk elük. Nem. After your mother left, your dad never really wanted us in your life. I can't blame him. But you're still part of our family, and we want to prove it, okay? Fogadjuk el. That's... Really nice. Mondjuk hallottuk, hogy hogy miről beszélnek, úgyhogy mindegy. Azért. But we have to lay down the rules of the house. No mess, no noise, or no service. The biggest rule is keep your heads low around here. Beaver Creek is small and nosy. We can stay? Serious? Awesome. Ooh, Sean, guess what? There's a huge model train upstairs. Hey, you're supposed to be resting, young man. Yeah, yes he is. But he seems better already. Anyway, you and Daniel will stay here. At least until Daniel's better. We'll see what happens next. So, I bet you're hungry. Let me fix you something. How do you feel, Super Wolf? Way better. It's nice and warm in here. And the food? Yum. Yeah. Feels good. Feeling better? Nézd, kit hoztam! A rendőrség! Ja, nem. Nem, az így nyilván nem. Bár nekem ez az öreg asszony, ez akkor is gyanús. Hiába, ezért nagyon jó. Nem tudom. Hát mondjuk a hangja az amúgy is én nyomi, de... How about if we say a little prayer and give thanks? It's like a bedtime story, right? Well, this is a bit like this, yes.
Except the story comes from up there. Jó, plafonból jön. Ja. Ezt mondom én is. Just follow my lead. Ja, most mi imádkozunk? Jó, befogadtak minket, imádkozzunk. Sure. Persze. We need all the help we can get. Így, így. Can you ask the blessed dad? Azt tudja, hogy ő lesz az első, aki ránk hívja ezért a yardot. Biztos vagyok benne. Jönnek a tekesek, sün, körbevesznek minket, aztán ennyi. Vége van a dalnak, meg a játéknak. Oh my, you are so sweet. Thank you, Lord, for bringing Sean and Daniel safe and sound into our house. Take care of Esteban and, Mushroom. Please, give us the strength to get over the hardships of the past and the trials yet to come. Amen. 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 Menjünk hozzám. Okay. It's bedtime. Try to get some rest. You still need it. And no roughhousing in here. No worries. We're too tired. Good night. Oh, and thanks again. Good night, Grandma. Ti mit mondtok? Szerintetek izé föl fog minket nyomni az öreg asszony? Tuti, én azt mondom, hogy igen. Spicli, ő lesz a pelikán. And the bathroom. I hear that. Plus you don't smell anymore. Whatever. Ugye, de mindjárt bejön a nagyfotel, megbotta, hogy nincsen pofázel, pák! És izé, jön a sörétessel. Nem, nem. I guess Steven is too. I hope we'll be fine here. I think so. And the more important thing is you'll have time to get better. Sean? Are we in Mom's old room? Nah, I don't think this is the one. Not from what I remember. But it's been a while. Could we check it out tomorrow? Maybe find some of her stuff? Bocsánat. Miért akarja? Igen, az anyuknak az izét, holmiait akarják, vagy hát a szobáját akarják megkeresni, vagy átkutatni. Why would you want to do that? Yeah. I just don't know anything about her. Daniel, I understand. But we need to focus on where we are now and where we're off to. Mom left us. She made her choice. Kinek az anyuk elhagyta őket? We can't keep going back. You know what I mean? Yeah. I guess. Hey man. You've been doing so great with your... Well... You know. I was wondering... How do you do it? I don't know. I concentrate and... It just happens. Hát kérdez, fáj? Na, tényleg, kérdezz meg, fáj? Mondjuk azok után, hogy szórakoztam vele, mint egy ilyen bazári majom, úgy kezeltem az öcsémet, mert ide emelt fel azt a követ, meg azt a izét, kólásdobot, stb. Ja. Most nem láttam mondjuk a választ. Fájt neki? Vagy mit mondott? We really don't want Claire or Stephen to start asking questions. Ja. I know. Don't show, don't talk. Just keep that in mind and... Everything should be fine. Sleep tight, little cub. Na. Értem. Eléggé hézagos az a redőny. Hát igen, mondjuk be is világít rendesen a nap.
could sleep all day long in this bed. But I'm way too hungry. Ajaj. Gyerek, nevergélést hallok. That's a cool memento of our secret cabin in the woods. Thanks, Claire, but I will never wear these things. Bocsánat. Daniel was training his precision with ease. Fucking awesome. De most nem kell nekem. Na. Jó, space toy. Pizsama. Gyert, öltözünk fel. Na, olyan gyerekek, ennyire nem érdekes senkit a izé. Akkor menjetek. Mert tudjátok, menjetek is. Na. Stephen's book. Banana, window, mit tudunk, look. De ez most engem nem érdekel, menjünk. Sean! Finally. Sean, are you awake? Breakfast almost done, so come down when you're ready. I'm glad they get along. Okay! What's up? Ah, look who's here. But you're too late for the 9:15 express. It's okay. I'll take the next one. It will leave after breakfast. Don't be late this time. I won't. Hát, tudjus az öreg. Azért ez... Egy ilyen, izé, ilyen modellvasút, ez nem lehet szar. Jó tudsz. Jó. Ezünk itt körbe? Better not sneak in. They won't like it. Medicine towel. Jó, hát akkor hagyjuk. Itt voltunk. Itt mi van? It's been locked ever since we got here. And I kind of don't give a fuck. Hát lehet, hogy ez a szoba. Bocs. Na, hol vagy, öreg lány? Halló? Steven doesn't like us in here when he's away. Aha. Na, vécére nem kell menned, nem? Halló, Hammer, hol vagy? Hol vagy? Ja, ott van. Ja, várj, ez nem a... Ja, nem, ez a hátsó. Ja, az igen. Jó, világos, megvan. Oké. Okay. Oh my, look who's awake. Daniel, breakfast time. Your brother is ready. Grandpa, show me your pop star. Steven, your grandson needs to eat now. You can show him the boxcar later. I love how they're getting along. Do you need help or anything? Oh, don't worry. I can do this in the dark. Be happy. Thanks for the offer. All right, all right. Are you boys done playing? We had an express delivery with the passengers, but the engine broke down. Yep, has to go straight to the workshop. Good. No trains in the kitchen, remember? Gotcha, Chief. Choo-choo! Oh, sugar. He can fix his trains, but not my kitchen. Ja,
És neki nem jut. Jaj, bocs, az öcsédnek ment mindegy, minden, úgyhogy, hát, sorry. Everything's okay? It's great. As usual. You're the best cook ever. Looks like you're getting cozy with this new country life after all. Jaj. Hú, annyit elsítozom. Ja. Nice, hát nem misszi, mert nem kezdjünk el izé hiányolni Seattle-t. Feels like we're the only ones out here. Well, that's exactly why we love it. It feels safe. Unlike the big city. I get it. I like it. It's cool here. Well, bless your soul. You'd get along good with our neighbors. We try to lend a hand. Like to Charles next door. He lost his wife and things have been hard on him and his son. He would just... Ja, hát ő ment be izéhez a Captain Spirites részben. Ő csöngetett be a végén. How old is his son? I think he's your age. Ooh, cool. On back there. Nothing. Oh, I thought Steven was a fast eater. Hey, Grandma, I wanted to ask you something about that locked room upstairs. I told you there is nothing to see in it, Daniel. Why were you in it this morning then? Because there's a lot of old junk in there. And besides, it's not safe for you to explore, okay? Tehát azért nem mehetnek oda, mert nem biztonságos, hogy... Daniel, language. Why don't you go explore outside? You sure look like you're getting better. Get some fresh air. I'll wait for Sean, and then we'll go. We won't be loud. Promise. But be careful nobody sees you. Stay in the back, okay? Maybe you should tell him that it was Karen's room. And maybe you should tell him to watch his mouth. It's just a room now, Sean. Nothing to see. Why lock it? Josh? It feels like you're hiding something. There's no secret. We just want to move on with our lives, Sean. So nobody goes in the room, okay? I'm serious. Did Mom ever contact you? She only talked to Dad a few times. Then she was gone. Yes, she was. You know, Sean, I don't really want to talk about this anymore. It's over. Anyway. You have to respect my rules under my roof, okay? Ja, hát nyilván, of course. Persze. Always. I appreciate that, Sean. Now you better go find your brother. There's a shed with some old toys outside. I'll bet Stephen has the key. Tanny will freak. Thank you. Mi ez a nyögdíjcselés? Mint hogyha izé, az öreg Steven fajtalankodna az éve, Daniel-le. nem tudom kimenni. It's fine, really. We don't have to.
I should take a good look at the subject before drawing. Don't worry. I'm drawing the whole room. Good. It's so nice to see you practice. You're so passionate. I've looked enough. Time to draw now. Cool. I think I'm ready to draw this. Again. Pretty good. But I can add more details if I want. He's letting him play with firecrackers again? Time to take the pen, dude. Yes, old Polly left us 3 years ago, but she's still with us, day after day. Isn't she in heaven? Okay, got it. With Mushroom? Of course she is, but she's in our thoughts as well. That's nice. Jó. Jó, mindegy, menjünk. Mit akarsz? Mit? Ja. Whoa. Look at all these decorations. That's so cool. Oh, so, are you excited about the tree, Daniel? Of course I am. When do we start? I'll get it this weekend. I promise. Have you ever seen any actual fish in there? Never. Fú, basszus, nem tudom, olyan álmosak tört rám. Ja, itt, ja, igen, a faterit javítja, vagy a nagypapó. Oké. Okay. Nézzük még ide. Ja, kell neki ez a glue. Sure, hold on. Hát még igyekszem, hogy nem tudom, egy 10-15 percet nyomni, de lehet, hogy nem lesz meg az egy óra, bocsánat, nem tudom, olyan álmosság tört most rám, mondjuk nem aludtam olyan sokat előző éjjel, meg talán az előző két éjjel sem, úgyhogy lehet, hogy ez az ok annak, hogy egy csöppet most úgy érzem, hogy na, itt mi van? Aha. Na, akkor nagyfaternak kell segítség. Ajaj. Sorry, I forgot. That thing isn't too stable. Let me just... Okay. Sorry. My fault. Your grandmother keeps telling me, but I'm a lazy old man. Hey, can you close the door? I want to talk for a second. Oh. It's the power cable, of course. Yeah, it happens all the time. So, listen, I've noticed things with Daniel. You know what I'm talking about, don't you? Fú, hát hogy tudja az öreg, de szerintem ő nem a izére gondol, nem a szuperképességünkre. Vagy nem a Danielnek szuper képességére gondol, úgyhogy szerintem ő nem akar erről beszélni. De ugyanakkor most miért hazudjunk? Befogadtak,
Legyünk őszinték, nem? Yeah. Meg ugye ez kell ahhoz, hogy igazából megértsék azt, hogy a rendőr miért halt meg. How the heck is that possible? I mean, he can... Well, you know more than me. Not really. It started in Seattle after... Everything happened. I wish I could explain, but... That's how it is now. And we have to live with it. I really don't know what to think. He needs a doctor. Or something. Then I'd probably never see him again. Yeah, I get it. He needs you. More than anything else. And by the way, let's keep this between us. Claire has a lot of strong beliefs. She wouldn't understand. She adores Daniel and just wants both of you to be safe and happy. What I'm trying to say is maybe you should stay here. Fú. Azt mondja, a következő mentésnél hogyha lesz majd, ott látjuk majd a képernyőnek a sarkában, ugye ment a kis ceruzát meg, ami írni fog. Lehet, hogy véget vetek a streamnek, nem, szerintem nem beteg vagyok, vagy érzi, ne értsetek félre, csak tényleg rohadt, tehát annyira álmos vagyok, hogy nem tudom, most úgy rám tört, hogy ilyen brutál. Tehát ez a, amikor így azt érzitek, hogy így nem ez a levicenne egy a fejetek, bár az is egy picit, tehát hogy ilyen így mindenben, most az egész testemen érzem azt, hogy ez ilyen, így csak le akarok itt dőlni, és így szerintem pillanatokon belül elaludnék. Nem tudom, tehát hogy pedig hát nem is kellettem ízni korán reggel, úgyhogy hát mindig sok volt ez a mai nap, meg igazából az elmúlt napok, meg az elmúlt hét, úgyhogy ja, lehet, hogy most jött ki így a... Mert hát ugye igazából minden nap ugye munka után volt dolgom, egészen sokáig, és akkor utána még este 9-10-kor kezdtem el a streamet, sokszor ugye éjfélig, meg egyig, akkor utána még nem aludtam, blablabla, tehát hogy nem jó ez, tehát nyilván ez visszaüt, úgyhogy... We have a home in Puerto Lobos. Dad wanted to return there. Two Mexican boys out on the run. That won't be a secret in Beaver Creek for long. America is your home. With us. And you have to think about your brother, you know, his future, all that stuff. It's too dangerous for us to stay here. Yeah. And for you guys too. It's dangerous to be on the road. Do you think your father would have wanted to yeah. Of course not. But everything's different now. I know. Well, just think about it. But don't torture yourself. I will. Hey, Claire said you had the keys for the tool shed? Oh, sure. Here. You guys enjoy the sun. And be careful with that shed. It's probably a mess inside. Yeah. Thanks. Na, nincs mentés, picsába. Really? Why? No idea. But you're a big boy now. You can take a look around. I won't eat you. Cool. Ah, there you are, Sean. Got the key? Hey, I have to go out and run some errands. Can you do me a big favor? Do you know how to work a washing machine? Since I was about 8. Of course. Can you throw in yours and your brother's clothes after the next load? They're in the bathroom basket. Totally, yeah. No problem. Thank you so much. Feel free to start tidying your stuff, too. It's good for the health to keep a house clean. Definitely. Daniel can help. Ah, and remember, for your own safety, no phone and no internet. I know, boring rules.
Don't worry, Claire. Hey, Daniel! There's work for you! No! I'm busy. Busy my ass! Come over here! You gotta find me first! Jeez. Most van kedve a halálnak bújócskázni, bazzeg. Úgy is lesz. Fogadjunk. Itt lesz. Hol lesz? Mosógép? Nem? Gotcha. Nem? Jó. Nem, ott nem lehet. Hát gondolom a kazánban nem bújik, akkor elég. Jó. Na, hol lehet az öcskös? Szerintem bebújt valahol valamelyik szekrénybe. Nem. Itt lesz. I know you're in there. Gotcha. What the? Behind you. Yeah. Very funny. Nagyon vicces volt, menj a csába. No more hiding. Seriously. De most az a farkasos az mentés volt, vagy nem mentés? You tidy the mess in our room, and I take care of the laundry. Volt mentés, vagy. We always have to clean everything. Mindjárt élőben láthatjátok, hogy elalszom. Cool. Thanks, Sean. Mindig nem ment. Bazd meg, de menj! Toothpaste. Jó, look. Ja igen, be kell készíteni. Ja igen, igen, mondta mamma már, hogy mosni. Lekapcsoljuk le itt a... Ja, nem tudom letenni. Vagy lekapcsolni. Oké. Hol volt? De itt volt, nem ez a bathroom, nem toilet. Ja. Be careful with it. It looks expensive. Na, most van mentődés. How many programs does this thing have? Hát ennek örülünk, hogyha van egy programja. Mosás, azt ennyi. Fú. Ne arra úgy jutok, gyerekek, de rohadt fáradt vagyok. Nem tudom, tehát ilyen nagyon-nagyon ritkán szokott velem előfordulni, de tényleg most azt érzem, hogy így... Tehát se beszélni nem nagyon tudok, mert így nem pörög most már az agyam, de egy pillanat alatt, tehát ki kell magam pihenni. Úgyhogy hát tudom, hogy most nem volt meg az egy óra, Brofoss most meg pláne nem lesz, de holnap mindenképpen ugye azt ígértem, hogy holnap tuti, hogy lesz, mert ugye pénteken már necces, mert pénteken egy csomó minden lesz már így munka után, amit így szombatra elő kell készítenem, illetve a hétvégére, úgyhogy... Úgyhogy pénteken nem. Holnap lesz majd Brofoss, valószínűleg ugyanígy ilyen 9 óra, fél 10
magasságában, úgyhogy gyertek meg minél többen, lehet majd karaktert is kérni, teljesen full felöltöztetve, illetve akár csatlakozhatok is, hogyha letöltitek a Steam klienst, illetve arra Broforce-t, akkor jöhettek játszani is velem élőben. Na, hát bocsánat, hogy ilyen rövidre hagytam csak ezt a streamet, de be nem számított, hogy be nem kalkulált fáradtság történelem, úgyhogy ez biztos a tavaszi fáradtság, mondjuk az még messze van sajnos, brühű. Úgyhogy, de holnap bepótoljuk, holnap annyit fogunk brófolzozni, mint a szemét, úgyhogy igyekszem majd. Most meg megyek, aztán alszom egy jót, tehát hogy szerintem nem fog sokáig tartani. Már nem az alvás, hanem az, hogy elaludjam. Úgyhogy még egyszer köszönöm mindenkinek, köszönöm Árpikának, hát Vikinek elsősorban, Árpinak, Axikának, Arni végül nem volt itt. Ja, szerintem, vagy nem tudom, hogy itt van-e, de nem írt, meg mindenkinek, aki nézte. Remélem, hogy élveztétek, ha igen, akkor még most is nyomhattok egy lájkot rá, de aki majd YouTube-ról nézi vissza, remélem, hogy ő is díjazni fogja majd egy lájkkal, illetve feliratkozással. Illetve ugye ma kikerült a tegnapi Super Seducer 2-nek az aktuális része, és ugye a befejezés, a stream az megdöglött valamiért, és az utolsó nem tudom pár perc az hiányzik, ami ugye a streamben viszont benne van, úgyhogy érdemes végignézni, mert olyan csattanóval fejeződött be a pálya, ami hát így, na, tehát olyan váratlanul jött, de na, szóval jó volt végül is, jó befejezés. Na, köszönöm még egyszer a figyelmet, nagyon kellemes estét, éjszakát kívánok mindenkinek, remélem, hogy szépen fog telni, meg jót fogtok pihenni, és akkor holnap este ugyanekkor, ugyanitt találkozunk. Ja, ezt elfelejtettem benyomni, mert mondjuk, ha már akkor ha már úr, akkor legyen kövér, így például. Hát, ha már van ilyenem, akkor ezt kihasználjuk. Na, úgyhogy holnap este 9:30 Broforce, ne felejtsétek el, kiírom majd azért a techbarat.hu weboldalra, illetve Facebookra is majd a változást, és folytatjuk majd a gaminget jó sokáig, ameddig csak tudjuk. Na, jó hét mindenkinek, vigyázzatok magatokra, szevasztok! Szevasztok, jó estét, Gábor vagyok, és a techbarát, nézzétek, bocsánat, valamiért nem volt hang, mármint, hogy egy pillanatra nem volt hang, de hol a feje a magyarnak? Itt a magyar, látod, voltam fodrásznál, ugye készülök a hétvégére, úgyhogy szépen be kellett így lőni így a hajam, meg itt szép föl lett így vágva minden. Igaz, hogy utána még elrollereztem a Calvin térről, még el kellett mennem a nyugatiba, mert egy papírt le kellett adnom a Medicavernél, ilyen céges ügyben, és ugye ott van a Medicavernek ez egyik irodája, kb. Ez a legközelebbi, ami hozzám van, mindegy. De ha már ott voltam, akkor utána még beugrottam a izébe. Hát blurred háttér, így van. Ez amúgy lett volna, igen, meg volt is, csak akkor, amikor pont szóltatok, akkor ugye azelőtt álltam vissza, azt hiszem, akkor update-eltem Win11-re, vagy vissza Win10-re, nem tudom, mindegy. Most Win11-et használok. Igen, és azt a plugin-t azt elfelejtettem visszarakni a streamelő szoftverbe, de visszaraktam, úgyhogy most be van szépen állítva. Na, szóval lényeg az, hogy kirollereztem magam, jó sokat, ja, meg ki is pihentem magam, remélem, hogy ti is, tehát azért, fú, tegnap nagyon ezért, nem néztem még vissza, de szevasz, szia Arni, nem néztem még vissza ezért a felvételt, de szerintem volt egy olyan pillanat, amikor ez amikor így néztem, de lehet, hogy be is csuktam a szemem, úgyhogy fú, nem akarom látni, úgyhogy szerintem a kettőt majd egybe fogom gyúrni egy videóvá, mert na, hát most az nem is tudom, tehát egy fél óra volt talán, vagy pff, hát még annyi sem, de az is ilyen kínszenvedés. Na, hát még ugye nektek. Szóval, ja, úgyhogy kirollereztem magam, elmentem ugye levágatni a hajam, aztán a vízé, céges ügyeket, ez a Medicaverest, utána Decathlonba, mert hát hétvégén megyünk bugyogni. Két Life is Strange egy hétre. Igen, mert hát az egyik, mondom, a tegnapi az fél óra volt. Arni, azért, mert tegnap azt hiszem, te nem voltál. Tegnap majdnem elaludtam már, tehát így elkezdtem, és olyan fáradtság jött rám, de az, amikor... Nem az, amikor így már leesik a fejed, meg így lebiccen, hasonló, hanem amikor így azt érzed, hogy már mindened, tehát hogy így legszívesebben már izé, tehát hogy már jobban vagy, és már csak így nézel ki így a fejedből, és ilyen, hogy... Így. Nagyon, fú, nagyon szar volt. Tehát, hogy hát egyszerűen fáradt voltam ennyi. Lefeküdtem, azt utána, mint a sícú, úgy elaludtam. Na, úgyhogy... Ja, Decathlon hétvégén megyünk bugyogni, Kispolc Tapolcára, hogyha valaki szeretne találkozni velem, akkor ott majd megtalál. Úgyhogy közönség találkozó Miskolc Tapolcán. De persze előtte orosz óra, úgyhogy holnap ezért nem lesz már valószínű stream, mert hát eleve ugye még a videókon is kell dolgoznom, tanulnom kell azért az oroszra is, mert hát ugye egész héten nem nagyon volt rá időm. Ugye szombaton már orosz nyelvtanfolyam, aztán délután irány Kispolc Tapolca.
Hát elfeküdtem reggel, igen, amúgy nem, de ezt most igen, és ugye az volt, hogy kijöttem a fodrásztól, és föl kellett tennem egy ilyen nagyon vékony, ilyen szűk sapkát, amire a bukósokat felraktam, vagy a rolleres izét, mert ugye, hát jó bicikli úton megyek, de ugye azért mégiscsak izélt, ott vannak az autók. Meg hát oké, hogy nem írja elő még a, egyelőre még a jogszabály, de na, saját érdekemben nyilván felhúzom a bukósokat, de ugye nyilván alá kell sapka, mert amúgy meg a menetszél az nagyon hideg lenne. Úgyhogy úgy, ahogy volt, azt el is basztam a hajam. Tök jobb állította ugye a fodrászom, én meg ugye nem értek hozzá, illetve hát de hát ahogy látjátok igazából, szerintem, hogy egész jó lett, de hát amikor levettem az első helyen a sapkát, ugye az ilyen Medicovernél, hát ez a, itt hátul, itt van egy baszott nagy forgom, és itt ilyen izé, tehát egy ilyen, majdnem egy egész ilyen tincs, az így fölfele, és így hiába, akármerre, az így mindig ott tett fönn, mondom, jó, akkor hazaérek, ebből egy hajmosás lesz, úgyhogy ennyi, ennyit ért a izé, a fáradtságos munkája ugye a fodrászomnak, na mindegy. Úgyhogy Decathlonban meg vettem izét, fürdőgatyót, mert amin van az, hát az mondjuk azt, hogy összement, nem én hisztem meg, hanem összement, de vettem egy tök faszát, meg azért egy úszósapkát, mert nem lehet tudni, azt mondják, hogy jaj, de az egy fürdő, az nem úszoda, úgyhogy fürdőben nem kell úszósapka. Én nem látom mondjuk a különbséget a kettő között, hát a víz az mindenhol, meg el tudnak tömődni a hajszálaiddal a dolgok, de mindegy, hát azt mondják, hogy fürdőben nem kell, oké. De azért vettem, most 1000 forinton nem fog múlni. Fürdősatyász, meg ja, és persze a köntöst elfelejtettem, úgyhogy most még is streamer, hogy gyorsan leszaladtam a Tesco-ba. Kis vacsit is vettem, mert dögélyes voltam. Na, mondom, biztos volt izé, valami FNDF-es, hogy hívják, köntöst akartam, mert köntös az olyan, olyan menő, meg olyan jó dolog. És feketében ilyen annyira puha, ilyen és öt rongyér, szerintem az annyira izébe sem tudtam volna Decathlonba venni. Úgyhogy gyorsan fölpróbáltam, megvettem, rohadt jó, úgyhogy föl teljesen készen állok a hétvégére, úgyhogy remélem ti is, na. Jaj, ja, micsoda, erre szokták még, Nem, hát tényleg tök jó munkát végez meg, de hát ez ilyen volt, mondtam is neki, hogy ne haragudj, de most föl fogom menni a sapkát, és így, hát mondta, jó, hát az én dolgom, de hát hogyha meg nem veszem föl, akkor izé... Mi búva? Mi van? Nem, azt nem. Meg fürdőben nem megyünk. Én amúgy sem voltam ez a víz alá menős, tehát ez, én utáltam mindig ezt a... jó, én régen izé... hát gyerekként volt úszószemüvegem, bóckodtam egy kicsit, de igazából én nem nagyon... Én eleve utáltam ezt a kötelező úszodába járást. Tehát egy annyira macerás volt, amikor így mész egy busszal, 30 gyerek, vagy osztálytársak, és akkor ráadásul ugye télen, amikor ilyen kint latyak van, hideg van, akkor rád bizé melegszik a nagykabát a buszban, akkor utána kimész, akkor ott szarráfagysz, bemész, alig van hely az öltözőben, ömlik kifel a csizmádból ugye a latyak, meg a hó, meg a sár, a többiekéből is persze, tehát nem tudsz úgy kiszállni a cipőből, hogy ne legyen az oknid olyan, mert hát nyilván ott tapicskoltok ugyanabban az izében, úgyhogy fú, én gyűlöltem, és akkor utána bemész még az úszodába, ott meg az a brohadt klóros szag, tehát hogy nem, tehát te velem akkor így megutáltad. Jó, szeretek úszni, meg így nem tudom, nyáron persze elbolszódik az ember, de úgy, hogy én elmenjek úszodába, és nem tudom, leússzak 5 kilométert, így akármilyen úszásban, rákúszásban, de nem, tehát az nem, nem valami. Meg nyilván azóta azért változtak az idők, tehát már nem olyan úszodák vannak, meg nincs, tehát az egy ilyen nagyon durva, tehát nekem bennem van az a feeling, amikor belépsz, és így az nagy rohadt párás, klóros levegő így megcsapja a pofád, és így már akkor nem volt kedved beugrani a vízbe. Tehát, hogy, ja, és akkor utána arról még ne is beszéljünk, hogy amikor kijöttél a vízből, akkor hajat szárítani, de a többiek is hajat szárítanak, nem fértek el, kettő szárító van, stb. Fú. Borzasztó. Na, ne tépjük fel a sebeket, mert mindjárt zokók. Na, szóval, azt mondja, hogy folytassuk inkább a izét, a Life is Strange-t. Na, hogy is van? Ja, igen, ezt kell megnyomnom. Szóval itt vagyunk a Life is Strange-en, most már elvileg nem blurred-el látjátok a hátteret, hanem nagyon csodálatosan szépen itten. Na, RPK-val nem RPK-val, nem egy hölgyel megyek, és nem az orosz hölgyel, az orosz hölgyel. Azt így megbeszéltük a dolgokat, és hát le is lettem tiltva, úgyhogy igazából így vele ennyi, de időközben megismertem más valakit, úgyhogy most így vele. És ja, de azt hiszem meséltem is erről az elmúlt streamekben, hogy itt folyamatosan, tehát azért csúsznak, illetve azért kezdtem mostanában később, mert úgy tudok találkozni velük, ráadásul van még gyerek is, és ja, tehát hogy nyilván addig, amíg alvás idő nincsen, addig tudunk együtt lenni, amint itt találkozni. Utána meg hát mondjuk én örülnék neki, hogyha az lenne, hogy így jó, elaludt a gyerek, akkor gyere vissza, és így, hát de, na mindegy, majd csak lesz ilyen is, most még egyelőre nincs ilyen, nem tudom, nem tetszik a pofám, vagy mit tudom én.
De nem, mindegy, haladunk. Na. Hát szerintem is az orosz amúgy, igen, de a vége fele már ez, és mondom, hát amikor 5 napig nem írtam rá direkt, múlt héten, 5 napig nem írtam, és utána azt hiszem szombaton, amikor megvolt az első orosz óra, valami videót csináltam, így felolvastam valamit oroszul, és így poénkodtam, akkor elkezdtünk beszélgetni, és utána felhoztam ezt a témát, hogy így nem is tudom, hogy kanyarodtunk ide, és akkor jött ezzel, hogy de hát ő kurva sok pénzt fizetett, hogy ide jöjjön meg, hogy lemondta a barátait szilveszterkor, hogy izé. Ja, megmondtam, hogy figyú, lehet, hogy a barátaimnak van igaza abban, hogy te csak így éltél a lehetőséget, hogy Budapestre gyere. Nem mondom azt, hogy kihasználni. És akkor ezen is megsértődött. Nem mindegy, szóval én elmondtam őszintén, hogy mi van, ő meg ezen besértődött, mert nyilván, hogy ez milyen nyers, meg hát mondom, lehet, hogy nyers, mondom, bocs, nem akartalak megbántani, de mondom, én így látom. Tehát, és akkor megint leírtam neki azt, hogy bazeg, tehát valaki tetszik neked, idejössz, utazol ráadásul miatta 1500 kilométert. Nem mondom, hogy első nap feküdjél le vele, vagy akár a második, harmadik, negyedik, ötödik napon, tök mindegy. Egyik napon se kell, de azért azt, hogy valamilyen jelet, tehát hogy de ezt már elmondtam nektek milliószor, hogy valamit, érted, egy mosolyt, vagy kedvességet, vagy azt, hogy nem tudom, így odaül melléd, amikor filmet nézel, nem kell, hogy a nyakadba boruljon, meg ledurrancsa, meg ilyenek, de odajön melléd, mert próbálja azt jelezni feléd, hogy így vonzódik azért hozzád, hát azért jött vissza, bazd meg, nem. Na mindegy, és mi meg a másik, abban meg ugye Árpinak volt igaza, hogy persze, hát mindig akkor írja meg ezt a, hát, hogy ő gondolkodik azon, hogy vissza kéne jönni, meg hogy márciusban, meg hogy mi lesz a jövőnk, meg hogy többet kéne találkozni, blablabla. Egyszer nem beszélt ilyenről, amikor itt volt. Akkor, amikor már otthon van, amikor már nyilván biztonságban van, meg nem kerülhet olyan helyzetbe, hogy ugye itt van, és akkor így, na, most akkor tények elé van állítva, akkor nem, tehát akkor egy büdös szóval nem hozott föl ilyet. Úgyhogy, ne, mindegy. Kicsi okos. Hát, ja, igen, és igazán van, Daniék ezt mondták, és abban is igaz van, vagy igazság van, és ezt tegyük ezt is hozzá, hogy Arni azért nyilván ő mellém állt, amit köszönök, de amúgy megértem, ez nem azt jelenti, hogy Arni is tévedett, hanem igazából ő is optimista volt, de lehet, hogy legbelül ő is tudta. Meg nyilván én is amúgy sejtettem, illetve úgy voltam vele, hogy benne van ez a pakliban, csak én azt akartam hinni, hogy... És én azért voltam egy kicsit, nem tudom, optimistább. Ti meg... Hát mondjuk azt, hogy mákotok volt, na, rátapintottatok a lényegre, úgyhogy nem azt, hogy eltaláltátok meg realisták, hanem eltaláltátok. Na, úgyhogy ennyi. Na, de most már indul a játék, mert ezért most már átváltottam a kis kamerára, úgyhogy most már nem domálunk többet. Szóval tegnap nagyon kevés volt a game, bocsánat, mert tényleg rohadt olyan fáradtság, nem is tudom, mikor törtem utoljára, így ilyen szintű fáradtság. Ja, igen, ugye ott voltunk, hogy igen, mosogat, berakjuk a mosogatógépet. A mosógépet. Mosogató, bazzek, hogy... Ja, hát igen, kívülről persze. Ja, úgyhogy, ja, képzeljétek el, hát ugye levelezem ezzel a izével, itt egy szlovák, vagy szlovén, román, valamelyik környező országbeli cég, ugye, ahonnan ezt a tripodot izé, és írták, hogy válasszak ebben az értékben bármi mást, amit tetszik, és akkor kihozza a futár, és ennyi. Ha ugyanabban az értékben, akkor kihozza, és ennyi. Ha magasabb értékben, akkor azt rá kell, hogy fizessem, odaadom a futárnak, ennyi. Amivel még amúgy nincs is probléma, mert oké, és én nézem, hát persze nem forgalmaznak feketében ilyen tartót, ilyen állványt, de nekem ilyenre van szükségem. Tehát én nem akarok tangabugyit rendelni, vagy nem tudom, ezért okos fésűt, vagy ilyeneket, hanem tehát nekem erre van szükségem, úgyhogy tehát így értem el, hogy fölajánlanak mást, hogy hát válasszak valamit ugyanebben az értékben, nem kell más. Na, Fannikának, ja, persze, hát Arni jófej volt, mindenki aranyos volt, meg tudom, hogy ti jót akartatok, úgyhogy köszi. Szóval, és akkor így írták, így kérdezem, és akkor az, hogy nem lehet, hogy hogy visszafizetik akkor inkább a lóvét, tehát, hogy ki ide jön a futár, én odaadom neki ezt a tripodot, és és ő meg odaadja a pénzt. Még a szállítási költséget nem is kell, mert akkor azt legyen a cég ajándéka. És erre azt írják, ja, hát, hogyha el akarok állni a vásárlástól, de nem elállás, bazd meg, tehát, hogy nem, mert van két pont. Egyik pont az, hogy elállok 14 napon belül, az egy dolog. Akkor ugye a vásárlót terheli ugye a visszaküldésnek a költséges, stb. Romániában, hogy mit tudom én hova, hát hogyne, nyilván. De volt ugye a másik pont, hogyha nem azt kapod, ami benne volt a leírásban, vagy sérült terméket kapsz, akkor... Tehát most értem én, hogy ők felajánlották, de akkor is a helyzet az ugyanaz. Nem az van, hogy én állok el a vásárlástól, de elállok persze, de azért, mert nem azt kaptam, ami a képeken volt, meg egy büdös szóval nem volt leírva, hogy fehérben van, te hülye. És ja, hát akkor az elállásnak számít, úgyhogy akkor azt az én saját költségemben a számlán lévő címre kéne visszaküldeni. Meg ezt a nagy büdös faszt nektek, úgyhogy,
Úgyhogy akkor van egy eladó tripodom, hogyha esetleg valakit érdekel, ilyen kiúzható, ilyen kis lábikója is van, nagyon, amúgy tök jó, csak ha már fekete a kamera, nekem érted, nem. Nem fekete ez. Mert találtam itthon egy másikat, nem, Amazonon találtam, mert itthon csak fehérben vannak, amúgy Amazonról megrendeltem, kicsivel többért, de hát azért nem, nincs itthon. Na mindegy, úgyhogy ez az utolsó. Ezt meg, hát ha nem kell senkinek, akkor majd felrakom azt, hát ha jó pénz, azért el lehet adni, mert kevés ilyen van, és amúgy majdnem 5 rongy. Tehát, hogyha most felrakom tehát 3 ér, az teljesen jó. Na. Gel, ez megmarad. Ja. Most én csak csajra együtt rendelik. Hát, okos tang, az nincs okos fésű, lehet, hogy van okos tang, mit tudom én. Na. Na jó van. Azt mondja, hogy közben... Jó, nem írt itten senki. Szóval, mi a következő feladat? Azt hiszem, tabbal tudjuk megnézni. Go outside to check the garden shed. Ja, kapcsoljuk le, hogy ez a nagy muter. Hogy kell? A bal klikkel. Örüljön a mutti. Backdoor, get out. Okay, time to burn off some calories. What do you say? Yes. Ú, szerintem most lesz majd a izé, mert ugye emlékeztek a Captain Spiritra, amikor ezzel a kis srácsal ott, hát az nagyon... Azért az nem volt egy kellemes történet, azzal az édesapával, azzal a fatterral, aki így elhanyagolta. És szerintem ott lesz. Ott van a fa. Látjátok? Ja. Majd akkor valamikor oda kerülünk. Oh, kusoljál. Ja. Na, ennyi volt. Menjünk be, ennyi elég volt. Lehet gohogolyózni? Pofán nem lehet... Na. De mit kell nézni most? Shred vagy mit? Mindegy. Ja, itt, és head? Mi az az én izéje? Az én... Ja, a kinti tárolója. Ja, mert itt vannak ilyen játékok, nem? Ja, bele fog törni. Beletörik, beletöröd, bazzeg. Ja, most rohan ki. Csórikám, hát igazából most belegondoltak, hogy... Ja. Yeah. Legyünk jó fejek, persze láttuk. It looks like you're okay though. You were almost floating. I was. I could feel myself in the air. It was awesome. That's an awesome costume. Who's your favorite superhero? I love Power Bear. Oh man, I have the Mega Power Bear. You should check it out. Dude, that's so cool. Chris, oh god. Look, I am so sorry. Are you okay? Dad, I'm fine. I promise. Are you sure? Listen, I shouldn't... Do you know them? It's okay, Dad. They're cool. He loves superheroes, even Power Bear. Ah, gotcha. Hey there. Are you staying with the Reynolds? Hát, nem mondjuk el, hogy izé, hogy nem. Yeah. Nem, mert lehet, hogy a csáv, de most felismerhet minket, meg lehet, hogy ez, amilyen részeges izé faszkalap, ez fölnyom majd minket. Oh, jeez, Chris. You don't have any damn shoes on. I'm sorry, buddy. Let's get you inside. Yeah. Okay, Dad. Thanks, guys. Oh, and, if Claire asks, tell her everything is fine. Sure. No problem. Cool. See you around then.
Thanks, guys. See you later. Yes, we will. Daniel, did you forget everything about the rules already? Sorry, Sean. Did you want me to let him fall? Really? Hát, szerintem ez most jól tette, most ez, meg úgyse tudja, hogy izé. No, you did the right thing. But listen, we can't let anybody know. Igen. We have to keep a low profile out here. Igen. My age. I bet you would have done the same exact thing. Don't be mad. I'm not mad, dude. It's over. Daniel, remember that we're hiding out, so no training and no showing off your power. From now on, you stick with me all the time, okay? Jó, szóval nem szabad mutatkoznunk nyilván, tehát most azért meg kell húzzuk magunkat, ugye nem, még a kisgyerek oké, okay, de hát ugye a fatter az ki tudja, hogy ez felnyomja minket. Fuck. Oh, buzzing. That kid never listens. Okay. Time to get Daniel at the Ericsons. Yeah. Oh, bakker, akkor le kell menni az izé, öcskösér. Vedd fel az izé. Yeah. Ez nem kell, nem kell. Jó, akkor menjünk. Mondjuk azt nem értem, hogy ezért a nagyszülők, azok miért engedték? Claire? Steven? Ja, értem. Anybody home? Uh-huh. Elmentek izé. Well, looks like I'm home alone. I'm home alone. Jó, hát elmentek szólni a zsaruknak. Hozzák a yardot, hogy... Oh, right. Na. I guess they won't be back for at least 2 hours. Micsoda? We just tidied up everything, so no Ralph housing plan. Ja, mindent feltakarít. Jaj, takarítottak. Use Steven's laptop? Mire? It's been ages since I've had news from the real world. I could just delete my browser history after I'm done. Nem, használjuk, akkor izé meg tudják, hogy hol vagyunk. Biztos, hogy nem. IP alapján lenyomozzák, úgyhogy nem nézünk semmit. Hát ha már én mondtam, hogy low profile, akkor izé, akkor meg kell húzni magunkat. Okay. Let's get this brack back home now. Erre van, nem? Why does Daniel never listen? Maybe I'm too soft with him. Igen, de nem tudok bemászni. Hát, terem nézzük meg, hogy izé, hogy itt vannak-e hátul. Nem?
Szerintem itt lesznek fönt. Wonder what went on between this kid and his dad yesterday. It was. Ja nem. Akkor nem. Ja, ott vannak. Ne basz. Ó, bazd meg. Láttam már mindent. Daniel, what's going on here? Sean, wait. Don't freak out. I can't explain. Let me tell him. Sean, I know it sounds crazy, but I have a superpower. You saw me yesterday. I know you did. I was flying. I can move things. Objects. With my mind. Oh. A superpower. Really? Yes. Well, that's pretty cool, Chris. So, you're like a superhero? I'm Captain Spirit. I can bend any matter to my will. But that's my secret identity, so you can't tell anybody. Oh, I can keep a secret, Captain Spirit. Now you're an official member of the Spirit Squad. If you betray us, I'll disintegrate you. Nah, just kidding. Oh yeah, we need a... team signal. Totally! I'm gonna be... Super Wolf. Én nem akarok, nem, bóckodjunk már, menjünk haza a fenébe. Professzor Diaz. Én Professzor Diaz. How about if I'm like the mentor? Like Professor D. Or something. Yeah. We'll figure out another cool name for you. Okay, guys, I think we're ready to roll. Excuse me. Who are you? I'm Sean. Oh, yeah. Sorry, man. You're here for Daniel. Hey, let's make it official. I'm Charles Erickson. Nice to meet you. Hope you know that Daniel and Chris are a dangerous team. We better watch out, or they're gonna take over the world. Yeah. They share a lot of things. As thick as thieves. Can we go get the Christmas tree now? We're both ready to fly. Yes, yes, yes. The team has been waiting too long. Hey, you should come along too. There's nothing going on over here. Yes! Can't wait to see all the decorations! And Sean, we could buy Christmas presents for Grandma and Grandpa. Nem lehet. Aggódni fognak meg, meg nem, tehát bazzik, nem mehetünk be a városba, hát pont, az, Istenem. Jó, hát 6 évesen, nem tudom ennyi. And remember, you still have to get better, Daniel. Sean, come on. No, I haven't done anything fun since I got sick. It's the first time I've been out for days. We won't be gone for long. The market's only a few miles away. Anyway, they'll be at the service for at least another hour. Yeah, Sean. I can show Daniel around. You can come with us. Please say yes. Please. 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 Okay. You win. Not a fair fight. So let's go. Az meg, de... See? Dangerous. Okay, team, give me a time out to clean up the back seat. I'll honk when I'm done. Ooh, can I use the bathroom? Of course. Oh, you'll see my comic books. I'm glad you're coming, too. Hey, you want to see my toys? Oh, score! The new hot dog man? Since you're a new member of the team, you have to know everybody. These are Captain Spirit's friends and his enemies. Dude, that's pretty cool. Can you guess who are the good guys and the villains? Let's see. Hát várja, good guy, ő izé volt, ő villain. Hát a maci az híró. Ó, elviszik az Enheiser mikrofont, király!
Szerintem ő jó fiú, ő híró. A kocsi az nem volt, az az izé volt. Én a dinót ide mondanám, és a... It may be tricky. Okay. How did I do? Not bad. You're almost right. It was a bit tricky. Okay. Let me introduce them to you. This is Team Spirit, the good guy. Bazd meg, a izét kellett volna kicserélni. Power Bear, Marty Rex, and Sky Pirate. So, who are the bad guys? That's Noctarius and the Shark Stinger. Ja, hogy nem, ja, hogy jó helyre raktam mindegyiket kivéve a izét. A T-Rexet azt nem kellett volna átadni. Tehát ők ketten vannak, a többi meg négy. Azt hiszem, hogy 3-3-at kéne kiválasztani, de akkor ez az izé, ez becsapós volt. You should see his evil planet. Why doesn't Captain Spirit stop him? He tried, but failed. That's why he needs Super Wolf. You know, Daniel, to prevent Mantroid from hurting other people. Yeah. Strength in numbers. Sounds like Mantroid is in trouble. Just wait until he sees what Captain Spirit can do now. Yeah, about that. Does your dad know about any of this? Did he see something yesterday? No, he didn't see anything, and the power didn't work yesterday. After I fell, must have been too tired. Okay, good. Csúrikám, és azt hiszi, hogy izé, hogy ő övé az erő, meg ő csinálja ezt, de közben meg nem. Definitely not telling Dad. I don't wanna freak him out. He's worried about other stuff anyway. Chris, it's none of my business, but are you and your dad okay? What do you mean? I don't know. Claire seems to be worried about you guys. Yesterday, Steven and her talked about your dad. I think they had a talk with him. Claire's always worried. We're cool. Ja, hogy nem a izékről beszéltek, nem a sónékról. Amikor az öregasszony elhívta ugye a nagyfatert, és beszéltek, hogy de hát mit lehet, hogy mégis kéne szólnia, nem tudom kinek. Én azt hittem, hogy végig arról beszélnek, hogy szóljanak a rendőrségnek, hogy minket felnyomjanak, de nem. Hanem ugye emlékeztek a Captain Spiritből, ugye a Claire, tehát az ő nagyszülője, a nagymama, ő csöngetett ugye be a fickóhoz, illetve a kisgyerek nyitotta ki az ajtót, és akkor ő mondta, hogy jaj, nem, nincs semmi, csak apa vitt, én elesett, vagy nem tudom, ugye be volt nyomva. Délután, tehát hogy igen. És azt mesélte el otthon a nagyfaternak, hogy abzzal kéne valamit kezdeni, illetve ezzel a helyzettel, és kéne valakinek szólni. Jó, világos most már, oké. Well, I can understand that. But I hope you know you're not alone. Thanks, Sean. But I don't feel scared anymore. I have the power, and I have Daniel. There's the signal. Come on, Daniel. Hey! Pro tip, don't go in there. Yeah. Okay, squad. Let's roll. You need my jacket? I don't want you catching another cold. No, I'm good. Thanks. And don't be waving your arms around when I'm driving, okay? Yeah. Remember, Daniel, don't mess around. All right. Jeez. Thanks for clearing the snow from the porch. You're awesome. You're welcome, Dad.
Bocsánat, csak közben nézem a izét, a... Nem csetelek, meg illetve csetelek, de most ez biznisz, mert a Sennheiser mikrofont, ami... Aj, passz meg. Igen. Menjé már. Okay, buddy. You ready? Yeah. Igen. Hey! You guys go ahead and... Ja, tehát 12. Jó. Mindegy, az is pénz. Dude, what the fuck are you doing? I can't believe it. How many times do we have to keep going over the rules? Don't show the power. I know. But Chris thinks he can do all this cool stuff. I wish he could. He reminds me of Noah. I just miss having friends, Sean. Ne, tartsuk itt abban a hídben. Védjük meg a... I understand, but we have to be extra careful out here. You can't let people see you. You know the rules. Yes, I know the rules. But I'm careful. I only do things when it's me and Chris. Nobody sees us. Yeah, nobody but me. What if it was Chris's dad? Or grandma? Or a cop? Or... Okay, okay. I get it. But I'm careful. That's not enough. You have to be extra, extra careful. All right. I swear I will. Deal. I'm counting on you, Anano. Can I go see Chris now? Yeah, let's go. But don't forget what I said. Wow. So many trees. Ja, nem tudok menni. Creepy. Most mit kell csinálnom? Ja, hogy jó, ajándékot kell találnom Danielnek. Oké. Okay. Hát akkor valami ajándékos helyre kéne menni. Dad pushed every year to get a plastic tree. But we never surrendered. That's what they wrap you coming, Sean? Wow, that's cool. I'll be around. Fake snowman again. Jaj, mókus, szia mókus. De hol lehet itt izét, hogy itt nincs ajándékban ezek? What do we do? We have to pick the one we like. Jó, de valami ajándékot kéne ezzel. Ah, oh, ez az, itt lesznek, Santa mailbox. Dear Santa. We've been good kids this year. Please. Oh, küldjön egy kis lóvét. Jó, poster, ez nem olyan, mi? Donation box, tehát biztos, hogy nem. Mi donáljunk. Man, it would have been so cool to have one of these before coming here. Legyen donation, mert végülis mi is izé, szegény gyerek. Ja. Daniel had one back home. Bet he'd love this. Nem. Lopni nem lopunk. Biztos, hogy nem lopunk. Karácsony előtt tud, úgy meg pláne nem. Christmas, mi ez? Tehát biztos, hogy nem, mi a fasznak? Vretz, de ez nem ajándék. Christmas cards. Na, ajándékok. Pick one, így van. We only sell handmade. Hey, hi. Good morning, young man. It's nice to see a new face in this old town. Csak föl ne ismeretek a izé, televízióból. Super cool market you got here. Small towns are the best for Christmas. Who are you staying with? Jó, hát... Nem gázsi, megmutassam, a izé végre jelentkeztek, nem tudom már, vagy egy hónapja fönn van a Sennheiser USB-C lav mikrofon, a lavalieres izé USB-C-s csatlakozós Sennheiser mikrofon, ez a csiptetős.
A kutya nem jelentkezett rá, most végre van egy ember, és már megadta az adatait, hogy Foxposttal küldjem, és kész. Tehát, hogy ezt most le akartam, mert hogyha elmegy, akkor megint egy hónap, azt nem tudom eladni. Úgyhogy végre meg tudok ettől szabadulni. A többit meg majd így Árpinak, meg az ismerősömnek fogom úgyis elpasszolgatni, ugye ők, hát inkább az ismerősöm, mert ő hamarabb fog belekezdeni a YouTube-ozásba, meg az online térben való content kreálásba, mint Árpi, mert Árpinak ez a, ja, igen, majd ő ezt, meg azt akar, aztán majd ja, valamikor lesz, vagy nem. Na, hát egy kicsivel többért adom el, de azért köszi az ajánlatot. 5 ér sajnos nem tudom odaadni. Nem Reynolds, Ericsson, ne sorolj, jöttem ott. Motel. Well, I saw you speaking with Charles, so I thought... Nem. We're not related. My brother Daniel's friends with Chris. Gotcha. I like his son. Funny little guy. Despite everything. Anyway, welcome to Beaver Creek. If you need anything, just holler. Nem lesz hónap vége, but no. Luke, gifts. We only sell handmade local products. Cider, ígyunk cidert, fasz, na, vegyünk kizét, ezt menjünk a picsába, innen. Hát öcseinknek mit vegyünk? Van 15 dodónk. You won't find better deals in Beaver Creek. Legyen a maci. Hey, can I get one of these bears? Sure, our best seller this year. Cool. Hát fizessük ki, hát, na. Thanks. Anything else? No. I'm good. Have a nice day then. Yeah, you too. Jó, van, nem ismert föl. Köszi, csá. Cool. Mission accomplished. Want you to leave the market. Before Claire and Steven come back. Hello. It's me. You looking for? Yeah. Jaj, de Dani, nem lopunk, bazzeg, ez egy karácsonyi vásárba. Tudom, hogy ott is szoktak, de... Micsoda Bondagor gel erde vigyeled annyira. Mi van? Nem, ez nem copyrightos, mert be van kapcsolva. Ebben a játékban végre már kitalálták, hogy a copyright zenéket nem játssza le a játék. Van, amikor pont ezért van az, hogy ilyen tök csönd van, és így mi, mert akkor copyright a zene menne. Wow, you made it all the way through. Weird. Helyes sajsz, hogy ilyet kicsit mondjuk ezért. What? No, I mean, it was pretty cool. I just... Relax, dude. It's cool that you listened. People are usually too busy to care. You have a great voice. You should be on one of those singing shows. That's kinda nice. Not really my thing, though. I hate TV. Show business shit. Well, thanks for the music. And good luck. See ya. De nem adjunk már neki pénzt. Adjunk neki pénzt. Megérdemli. It's not much, but she probably needs it more than me right now. Hey! I
bar mitzvahs as well. Anyone interested? Anyone? De most nem tudok beszélgetni? Na. Hey. Nem lehet felszedni? Szedjük már fel. Miss me already? What? Hey, jó fej, ez aranyos. No, I mean... I'm just messing with you. It's nice to chat for a change. Me and my friends have been crashing here for the week. Nobody gives a shit about us. Yeah, I can tell you're not from around here. No, no way. Just here for the holidays. Ah. You got family? My grandparents. Gotta love the grandparents. What about you and your friends? Road trip? Not really. We kinda hop from place to place, hunting for little jobs. Must be a long ride. Lehet, hogy velük kéne tartani, nem? Most, bár hát ugye nem ismerik a izé haverékat, de ő meg egy egész... Igaz, kicsit ilyen hippie a csaj, de... Wicked. Nem tudom, mit mondod, de mindegy. Man. That sounds wicked. You have no idea. It's free and so fucking... Viszont lehet, hogy van autójuk, meg lehet, hogy többi is jó fej, és akkor lehetne izé... Lehetne velük izé bandázni. We've been lucky so far. That's the best. Nobody tells us what to do. Meg lehet, hogy még lenne is valami. Esetleg. Exactly. Next stop is Humboldt County, California. Stoner break. Not even close. We actually got work over there. Sean, what are you doing? We hit the tree with Chris. It's all crooked like an old witch. Oh, hi. Who are you? Ooh, your hair looks so cool. Is it a wig? Well, what are you doing? Túl sokat kérdezel, bazeg. I don't know, but it's really cool. I'm Daniel. What's your name? Hi, Daniel. I'm Cassidy. I dig your superhero outfit. I'm on a secret mission with my friend. It's very dangerous. I can tell. I hope you get your mission accomplished. And what's your name? Oh, Sean. I thought I told you. Now you did. Sorry, you went through some shit with the guys. How much you make? You ready? Hello, pups. Ooh. I mean, guys, my name is Simpy. So cool. Yeah, Gucci. Yeah, he's been through a lot. Like most of us. So we adopted him. And he stinks. Stinking, you like it, huh? Well, he's not the only one. Have you checked your hair? I think it just twitched. You should keep your distance, dude. Kind of your next kiss. Really cool, I think. See? He knows I'm clean. You're the nasty one. Yeah. You always go for those suburban boys. Are you kidding? You want to talk about your scoreboard, hotshot? Hey, no worries. Come on, let's bail. It was nice meeting you, Sean and Daniel. Stay out of trouble, kids. Goodbye. Hope we see you on the rails someday. Yeah. See you around. Your doggy was so cute. What? I miss Mushroom. I miss her too. Hey, excuse me. Dogs have to be on a leash around here. Too many strays. Sorry, dude. We don't do leashes. Well, the city does. An unleashed dog is liable to a fine, so... You're gonna fine our dog? Well, that's not very nice. Loitering is illegal, too. And you don't live here, right? Right? Calm down, sweetie. We're allowed to visit the Christmas market. Our dog's not gonna eat you. Look at him. You better watch your mouth. You punks are always causing trouble. This is a nice town, okay? Jeez. Someone needs to get laid. He's out of pills. That's it. I'm calling the cops. Oh, God.
He's gonna call the cops on us, Finn. Chill out. We're leaving this shithole anyway. You guys don't even have a Santa, for Christ's sake. Merry Christmas. Fucking parasites. Why did they fight? I don't get why he yelled like that. We should kick his ass, Sean. Nem. Hát ez, ennyit azért nem ér. Nem prankeljük. Nem. Biztos, hogy nem. Better not get involved, man. Ja. This guy... Meg miért? Hát nem, mert most igaza volt. Tehát nem szereti, meg kutyákat ne vigyenek be, tehát nem kell. Most ebben miért? Azért, mert hogy velünk tök jót eldomálgattak, oké, de ez meg az ő dolguk. Na. Face in the hole. The guy who painted that must have been seriously high. So cool. How do I look, Sean? Ridiculous. You're jealous because I'm cute. Whoa. You're a loss. The guy who painted that must have been seriously high. Na jó, akkor hát akkor menjünk vissza. Reméljük, hogy senki nem vett minket észre. Hey, you guys ready to go? Yeah. All done. Cool. Hop in. Biztonságos, mondjuk ott nyilván nem, nyilván ott lehet utazni, ugye tudjuk, hát vidéken persze bármit. Are you having too much fun back there? Yeah. That's what I thought. Reméljük, Fater nem piált, azt nem úgy vezet, de mindegy, hát mondjuk tisztának tűnik most, úgyhogy nem férünk. Hát jó, elvileg nem volt még arra utoljára, hogy valaki felismerte volna őket, úgyhogy, vagy minket. Úgyhogy egyelőre ez jó. Looks like Daniel found a new brother. No kidding. He dumped me like a rock. I'm glad you two came along. It's great that Chris found a new friend out here. It looks like you did too. What's her name? Kinek a neve? Mi? Ja, hogy a... Cassidy? Cassidy. Cute name. Do you like her? Hát cool volt, hát most... She was cool. You're too quick! Anyway... Got ya! It's good for me to get out, too. We've had a rough time over the past couple of years. My wife, Emily... She died 2 years ago. Obviously... Why? It was tough on Chris. Shit. I'm sorry, man. Thanks. It's been a struggle, especially trying to be a good dad. És kérdezzünk rá, hogy izé, vannak-e problémák? Hát nem a mi dolgunk. Nem. Ja. Ha akarja, akkor elmondja úgyis. And he's got a wonderful imagination. Thanks for saying that. Chris does have talent. He's a storyteller. I see that. Just like Daniel. When I look at you and Daniel, how close you two are, I realize I'm far from being up to the task. Chris deserves a real family. Anyway, I shouldn't have brought this up. Okay? Forget it. No worries. Didn't mean to make you feel bad. Hey, how long are you staying at your grandparents? I don't know. Nem tudjuk. Depends on how long Stephen and Claire will put up with us. Well, they stopped by yesterday.
They really seem to care about Chris. But I'm afraid they get the wrong idea sometimes. Claire threatens to call social services. That's true. We are not your usual, pretty happy, suburban family model. But I know things haven't always been good for the Reynolds either. Hát, Claire az kemény. Hard. Little bit of a control freak. I know Claire likes things to go her way. Or the highway. Yeah. Sorry for bringing that up. It's okay. I hope they don't stress out because we haven't come back. Yeah, we should get you two home. Don't keep them waiting. Yeah. Hát jó, egész ott eldumálgattunk a faterral, úgyhogy csak ne ígyom. See you later, Super Wolf. Hello? Hello? No. Már ott ül a izé, FBI-jal ott ülnek a konyhába, azt kávéznak. Nézd csak gyerekek, nézzél, de kit hoztunk, így hívtuk a izé az öltönyös bácsikat. Ja, mi nem jöttök mi vissza izé. Templomból. Well, they still won't yell at us for going out. That was so cool to spend time with Chris at the market. Did you know Chris's mom was an artist? I didn't. How so? She drew comics. You should see her drawings. They're so cool. Just like yours. Thanks, dude. Hey. What? What is it? Gondolom fel akar menni az szobába az anyjának. Gondoltam. Hát most, hogy nincs, ugye, nincsenek itthon a izé. Nagyfater, nagymuter. Valahol megértem, tehát mondjuk én is. Tehát, ja. Jó, én is kíváncsi vagyok rám, ugye. Meg nem is arra, hogy mit tartalmaz, hanem hogy miért nem lehet oda bemenni. Mi az, ami miatt nem. Ja. Chris has tons of things that belong to his mom. And I have nothing. Okay. Come on, Sean. You don't even have to come with me. If you don't want to. Fuck it. I'll come with you. So you don't make a mess and get us caught. Csak kérdés, hogy... Mi ez annak a cuncik, ami? Igen. Igen, kik. I could just blow this stupid door up with my power. That looks super easy. Yeah, I could do that with a hammer. But let's try and find the key instead, alright? Mi van a Svédország, papá? Ajaj, hát mondjuk ezt a izét, ezt a ajánlatot nem utasítanám vissza. Is there Christmas presents? Let's not tell Daniel, or he'd freak. Dude, hurry. Clothes, old stuff. Hát jó, hát nem, hova rakhatják a helyzetet? Keresek a kulcsot, gondolom. Kussolj már! Okay, Steven. Where do you hide this key? I don't really see Steven listening. Wow, ott van egy basszus fogsor. Szerintem abban lesz, nem? Nem. We clearly don't share politics, but jó, ott nincs. Yeah, not much to see in here. Igen. Lock drawer. Be van zárva, remek. Key to Karen's room is inside. Karen hated collecting trinkets. Hát akkor otthon érezni magát, Danika, úgyhogy... Love the outfits, guys. Jó, oké. Baby picture, look. Who knew this sweet little muffin would turn into such a rat?
Igen, ehhez nem nyúlunk hozzá, igen. Így van. Pedig lehet, hogy oda rejtette a kulcsot. Sharp objects. Bit like Claire. Mit? Left something there. But then she locked. Daniel, you really think you could open this door without doing too much damage? Yes. I know I can. Nem, megtaláljuk. Come on, little key. Don't be shy. Na, most van egy small key, pick up. Definitely not the one. Nem, de azzal kinyitjuk majd a izé. Sleeping pills, biblia. I wonder what would have been different if dad had taken us to church. Keychain. How much more Irish can you be? Didn't know Claire had sleep troubles. Jó, azzal kinyitjuk majd azt a fiókot, tudti, hogy az odavaló. És ebben lesz majd a izé. I'm just looking for a key. Jó, bazzeg. Not the crown jewels. Ew. Are these milk teeth? Not sure if it's gross or cute. But still, no key here. Valamit mondod, hogy izé. Bedroom. Uh-huh. Na, ide. This whole house is pretty much a huge uh-huh. washing machine. Nincs. Jó. Come on. Where is this cardigan? Yep. It's empty. Jaj, egy kardigánt keresünk. Oké. Okay. Valami kardigánt. Itt nincs. Ide biztos, hogy nem. Lemegyünk, lent lesz szerintem. Ja, Nem, de akkor a kardigán az viszont akkor itt van. Akkor az föl van akasztva. Vagy... Nem. Akkor az itt lesz. Clothes, old stuff. Definitely no hidden key. Come on, Sean. You can't find the key. It still uses my power. Nem. De milyen kardigán? Hol az anyámban lehet valamikor? Ott nincs. Ott fönt. Nem. Nincs. Ez nem. Ja, ott a kardigán, bazd meg, hát... Yes. Megvan a kulcs. De az előbb itt voltam, és... I found one key, so it better fit. Just try it. Wow. There's not that much left. Where do you think they put the rest of her stuff? It's her teenage room. I'm sure she sorted through her things before leaving for Seattle. The rest is probably... I think I remember that one. Karen showed it to me once. You... Hey, Daniel. Check this out. His name is Ulysses. Like... the hero? I guess. So cool. These pictures are so... random. They looked happy. How could you send all of this to hell?
Is that an amethyst? She was into new age bullshit. Most akkor végig kell mindent nézegetni, és akkor ennyit, tehát hogy valamit elviszünk, valamit csináljunk, tehát hogy haladjunk. Jó, le... Oh. Man, that pen pal sure loved listening to her own voice. Uh-huh. Well, figures Karen was already looking for an exit. Guess the no phone rule wasn't such a thing back then. Read a lot of these in the 10th grade. Yawn. Hope you enjoyed your trips. So you didn't bail on us for... I don't recognize any of these games. Hmm? This playlist is boring as hell. Ó, bazeg. Eldobható kamera. Nem. Check. On hiking boots, ez kiránduló cipő. Most ennyit, tehát hogy jó, oké, bejöttünk, most ezt megnézzük, és ennyire. Azt hiszem, hogy valami itt fog történni, ez van, valami értelme van, de hát most... Jó, ide jöttünk, ezt izé... Oké. Okay. Ennyi? Hát akkor ennyi. They're not that fluffy anymore, little bear. Hát akkor menjünk. Ja, van ott egy... Why would Claire lock these up in here? Is that for mom? Huh? Let me see. Daniel. Come on. De nem is tud olvasni, most mit erőlködik, bár majd elmondom. Vagy elmondja. What's it say? Read it. Seriously, stop. Here. How about this? I've heard the news about Seattle. Please help my boys if they come to you. Why did they hide this from us? I don't know. You can reach me at this address. It's a P.O. box I use sometimes. What's a P.O. box? Well, a cop-out in this case. I beg you, please help my sons. Oh yeah, right. Total bullshit. What do you mean? She cares about us. Well, I don't. Maybe she changed her mind. We could try and contact her. You don't even know her, okay? Don't get any wrong idea. Most kiderült, hogy anyuka, aki ugye ott hagyott minket már gyerekkorukban, most előadja, hogy ez a szerető anyát, és írt ugye az ilyen nagymamának, értett az anyjának, hogy ha megjelennek a srácok, akkor... Shit. Excuse me, what are you both doing in here? Except visibly ransacking our house while we're at church? Well, is that all you have to say? Claire, please, calm down. No, Stephen, they went way out of line here. We specifically told you to stay out of this room. I have the right to see my mom's room. This isn't her room anymore. There's nothing to see in here. It's time you learn to respect some rules. Menj az anyádba. You lied to us. We found mommy's letter. She wants to see us. She's not my daughter anymore, or your mother. She burned all those bridges. One letter doesn't change what she did to me, all of us. She is not welcome back. It's been 8 years. Maybe it's time to move on. Don't you dare lecture me, Sean. You don't know anything about how I feel.
I can't hear that. Listen, Sean. I know life has been tough on you the past month. Bless your souls. And we put up with a lot of things. Retek az egész. Our personal belongings. Well, that shows you don't respect us. Retek anyway, az egész. Like, I'm the bad guy. After what we've done for you. Hát akkor nem tetszett nekem az a gyanúm. Maybe you two staying here wasn't such a good idea. Man, I think I see why Mom left now. She couldn't put up with your stupid rules anymore. Oh, so that's what you think. Then let me tell you something. Steven! Mi a fasz? Oh, shit! Get this goddamn thing off me! Steven, no! Hold on, honey, we'll get out! Fucking hell, honey. No! Stop! Oh, my legs! Hát azt írja, hogy háromszor volt a bót, előzőre akkor meg utoljára, retek az egész. Ennyit írt. Én látom, hogy nem látod. Nem tudja megemelni, hát próbálta, de hát kell... Hát... Ezeket le kell buktatni. Amint, hogy... Ki kell, hogy derüljön. És igazából azt, hogy ez most kiderült, tehát ezt most lelepezzük, akkor el tudjuk legalább mondani, hogy mi történt Seattle-ben, mert ugye nem beszéltünk végül is róla. Használja. Mentsük meg az öreget. Oh, my baby, Stephen, are you okay? Now I am. Thanks to Dan. De aztán nézd, hogy retek az egész. You're right, Claire. I should have fixed that cupboard months ago. I guess my laziness will get me someday. What in the name of God was that all about? That's impossible. What are you, Daniel? Claire. Listen, they saved me, Claire. That's all that matters. Az öreg, így van. Baby, it was a miracle. Oh, thank you, Lord. It's the sheriff. Ó, bazd meg. Sean, I didn't. We didn't call them. I know, Grandma. Oh, buzz meg. Buzz meg. What are we gonna do? Go hide in the garage. No. No. No way. If the police searches the house, that makes the two of you accomplices. Get your bags and go out the back door. I'll distract him. Really? Yes. No. Get the hell out of here. I know you're in here. Your car's in the driveway. I'm so sorry for everything. I wish we could have helped you more. I wish you could stay here with us. Watch out for your brother, Sean. Yes. Be careful. Hát ennyi. Hát akkor ez egy gyors búcsú. Valami, fú, azt remélem, hogy ki fog derülni, hogy ki volt ez, aki felnyomott minket a izérről. Christmas Marketből. De hát ugye ott voltak jó páran, tehát most, de lehet, hogy ez már nem számít, mindegy. Igen.
Shit. This way. Ó, bazd meg. Lehet, hogy ez a végé is van a második epizód? Nem, az nemrég kezdődött. Még nem lehet vége. Hát, ez komoly. Man. Chris must be so mad at me. I could tell he was pissed when he saw I had the power. You'll get over it. Yeah. You saved his life. He thinks I'm a liar now. He's a smart kid. He's not gonna stay mad. You guys are the spirit squad, right? I hope so. Sean. I'm tired of running away. Why does my power always bring trouble? You don't have to use your power if you don't want to. But I'm good with it. And I'm the only one who can do these things. I know, but Daniel, you need to be careful. Yeah. And listen to your brother. You think we'll see Grandma and Grandpa again? I don't know. We'll see. Where are we gonna go now? See Mom? No way, man. We don't need her, okay? But she said she wanted to find us. We stick to the plan. We go to Puerto Lobos. That's where we belong. Yeah. No one will tell us what to do. We can be whoever we want. You think? I don't know. Trust me, man. From now on, we make our own rules. Look. I even got you a present. Merry Christmas, Enano. It's in 2 weeks. Cikánytele. Hát te is az vagy, Danika. Whoa. It's super cute. Aww. Na, de cuki, megölelte. Early Christmas is the best. Hey, I got something for you too. I wanted to finish it, but we're doing it now, so. Oh, man. That's so cool. Hey, listen. There's a ride. Come on. All aboard. Ja, hogy... az... de hogy? Jó, hát kivételek mindig akadnak, tehát... Most... Hát kicsit akkor sietni kéne, nem, hogyha fel akartak okozálni erre a... Hogy honnan tudják, hogy... Hát egy kicsit gyorsan megy, de ez nem olyan egyszerű, gyerekek. Jó, de...
Viszont lehet, hogy most lesz vége ennek az epizódnak. Mennyi van? Azt hiszem 5 vagy 4, vagy nem is tudom, hány epizódból áll. To be continued. Akkor vége van a második epizódnak, srácok, fiúk, lányok, tök jó. Igaz, hogy ezt most így kettőből raktuk össze, mert tegnap egy kicsit elszundítottam. Na, úgyhogy még most lesz egy kis idő Bro Force-ra, aztán sajnos nekem még hát muszáj még csinálnom videókat, de azonban el vagyok vele maradva, úgyhogy hogy holnap be tudjam fejezni. Úgyhogy tényleg egy kis Bro Force-ozás következik, mondjuk nem vagyunk olyan sokan, tehát ha jól számolom, akkor elvileg 3. Ilyet, tehát 4-en vagyunk összesen, de két ember nem nagyon írt, úgyhogy igazából Arni meg Dani van itt, aki ír is a chatből. Na pörgessük, biztos, hogy lesz valami a végén, kíváncsi vagyok, hogy valamilyen izé, mert ugye szokott lenni ilyen előzetes, hogy mi lesz majd a következő részben, úgyhogy azért ebbe kukkantsunk bele, és akkor utána... Na, jó van, gyerünk, gyorsabban haladjunk. Oké. Okay. Meg el kéne mennem izé WC-re, baszik, és az, hogy nem kis dolgot kéne csinálni. Érted, nem is, na mindegy, nem megyek bele, tehát hogy csak levegőt érzek, az a baj, tehát hogy így. Na mindegy, jó, kis brófhoz belefér, majd aztán izé, majd utána elintézem a dolgokat, meg az ügyeket. Na. Gyerünk már, basszunk, mennyien dolgoztak ezen a játékon? Ja, meg hát nézzük meg, hogy izé... Nem tudok semmit. Azért nem tudok, tehát nem vagyok egy hülye gyerek, hogy izé... Zsózák, az egész egy rohatás. Na nézzük, you threw a snowball at Daniel. Tehát megdobtuk Danielt. Ja, igen. Hát jó, itt nagyon megosztik, itt majdnem azt mondom, hogy 50-50%, tehát egy kicsivel többen léptek közbe, és nem hagyták, hogy megölje ezért. De szerintem amúgy megérdemel, tehát az a nyomorék, ez kinyírta a kis mushroomot. You pray together with Claire and Daniel. De nyilván. Akkor ezt... Ja. You didn't help with extra course. Hát, azt jó. Igen. Nem léptünk be, ahogy a többség sem lépett be ugye a laptopról, nyilván. Nem használtuk a font, hogy felhívjuk Lailát. Így van, hát nyilván amikor ugye az énket a mobiltelefont is megsemmisítettük, akkor is akartunk neki írni, aztán rájöttünk, hogy nem. Nem jó ötlet. Mhm. You listen to Cassidy's song until the end. Végighallgattuk Cassidy's songját, és a többség, hát nem sokkal, de azért nem hallgatta végig, úgyhogy ez szerintem úgy egész szép kis nóta volt. You didn't draw for Chris, nem rajzoltunk Chrisnek. Ó, bakker, mindegy. You bought Christmas present for... Vettünk ajándékot. Nyilvánvaló, hogy veszünk. Na, hát nem folytunk bele Charlesnak a problémáiba, ez jó.
He wasn't hurt, again. You choose to pull Steven out together and injures his leg. Hát igen, felemeltük, és 82%-a ugye a válaszadóknak, vagy a játékosoknak ugyanezt választotta, amit mi. És egy icipicit... Chris was hit by a car, wasn't hit by a car. Ja, gondolom itt azért van, ja értem. Tehát gondolom ez azért volt, mert ugye mi az elejétől kezdve elégítettük a Chris-szel, hogy ő neki szuper ereje van. És amikor ő kiállt ugye az autó erre, és csinált egy ilyen mozdulatot, nyilván történnie kellett ugye annak, hogy ezért, hogy az autó az így elrepül. És ugye ezt a Daniel, ő ugye segített ebben neki nyilván. Nem tudom, hogy az a szenárió az, hogy jöhetett volna, hogy a kop, tehát hogy a rendőrség nem üldözött minket, vagy a zsaru nem üldözött minket, és Chris segített minket, vagy nekünk megszabadulni, vagy kiszabadulni, és volt egy olyan opció, ami a többségnek amúgy, hát nem sokkal a mi válaszunkhoz képest, 42%, hogy üldözött minket a rendőr, és Chris elütötte az autó, azért az kemény. Az kemény. Daniel elvesztette a kockás játékot. Daniel killed the cougar and pretty much properly. Igen. Igen. Nagyszerű. Jó. Na nézzük, hogy mi lesz a következő részben. Aztán egy kicsit brófozzunk. Aki itt van, meg aki szeretne karaktert kérni, vagy csatlakozni a brófozhoz, akkor írjon chatre, vagy ha csak szeretne valamilyen gyümölcsöt, zöldséget, stb. Kalappal, szemüveggel, akkor írjon. It looks like a nettle field. And it stinks. Yeah. And your stinky feet will cover the smell. Shut up. They don't. Come on. I'll show you around. Ó, találkoztunk Cassidy-vel! Fú, akkor ott lesz valami. Értitek, hogy mire gondolok. Na! De nézzük majd, hány epizód van. 5. És akkor most jön majd a harmadik, hát akkor még messze vagyunk a felétől is, bár nem tudom, hogy milyen hosszúak ezek az epizódok. De mindegy, akkor most jön majd akkor a harmadik epizód. Ez volt akkor a második. Mi meglepő, hiszen hogyha a harmadik jön, akkor a másodikat fejeztük be. És akkor most egy kis szünetet követően folytatjuk a Brofolszal, vagy izével, Bang Bros-szal, ahogy Danika mondaná. Készítsétek a játékot, hogyha valaki szeretne csatlakozni, gondolom Arni jön majd. Aki pedig nem játszani szeretne, hanem csak szeretne valamilyen vicces karaktert összerakni, az ne legyen rest, nyugodtan írja meg majd chatbe, hogy mit szeretne látni, és mindenki kérhet egy karaktert. Ugye Dani meg Arni itt van, azt tudom, ha még esetleg a többiek, akik nézik a streamet, kedvet kapnak hozzá, akkor majd látni fogják, hogy hogyan tudnak kérni, majd Arni meg Dani bemutatja nekik, prezentálja, már ha még eddig nem láttak ilyet, vagy nem voltak még itt. Na, köszi, hogy itt voltatok. Ja, átváltok erre. Szóval, ennyi volt a Life is Strange 2 második epizódja, jövő héten jövök a harmadikkal, illetve elkezdjük, és most akkor egy 2 perc szünet következik, vagy még annyi sem, gyorsan átírom a streamnek a címét, és jövök vissza egy kis gyümölcsözéssel, meg ütögetéssel, úgyhogy ne menjetek nagyon messzire. Ha valaki esetleg YouTube-ról nézne vissza ezt a részt, akkor ne felejtsen lájkolni, meg feliratkozni, meg követni minket Facebookon, meg Instán is, már egy csomó helyen fönn vagyok. Igaz, hogy annyira időm nincsen így kezelni a Facebook oldalamat, meg a techbarat.hu, de itt megtaláltok a techbarat.hu-n, ami talán a legfontosabb még egyelőre, az a naptár, ott ugyanis láthatjátok, hogy mikor, melyik nap, hány órától lesznek streamek. A műsorváltozásokat azért azt fönntartom, mert mostanában azért úgy alakultak a dolgaim, hogy munka után, tehát úgy általában vannak, vagy közben szokott jönni néha pár dolog, ami nem jelenti azt, hogy elmarad a stream, csak mondjuk lehet, hogy a betervezett 7 óra helyett 9-kor lesz, úgyhogy mindenképpen érdemes nyomon követni a naptárat. Vagy feliratkozni YouTube-ra is, kérni az értesítést, mert ha jön az élőadás, akkor ugye egyből felugrik majd a notification, vagy a pop-up ablak push üzenetben, és tudni fogjátok, hogy mikor indult a stream. Na, akkor nem sokára folytatjuk Brofolszal, tartsatok ki, ne menjetek nagyon messzire, és jövök vissza mindjárt. Szevasztok!